creep into your prison cell. Hey baby, can you tell I'm not a criminal? Your choice is seminal. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or know what will others say. Just find your way and try to stay true. Where you would like to go. I've got cigarettes and brandy, which could come in handy if you just help me loosen up my hand grenades fuse. Baby, don't refuse my truth, but it's up to you now to choose. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or know what will others say. Just find your way and try to stay true. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or know what will others say. Just find your way and try to stay. Csodálatos péntek estét kívánok mindenkinek, szerusztok, remélem, hogy jól látszódom, remélem, hogy jól hallatszódom, és minden a legnagyobb rendben. Szervusztok! Remélem, hogy mindenkinek jól telt a hete. Ha egy picit be vagyok lassulva, vagy egy picit ilyen tompán vagyok, akkor az azért van, mert még érzem a migrént, ami így rám tört így reggel. 2 Valerian van bennem, egy baszott nagy monster, és egy leves. De az igazság, hogy lehet, hogy a leves okozta a legtöbb jót most jelen pillanatban, mert utána éreztem magamat egy kicsit így jobban. Úgyhogy nem tudom. Lehet, hogy egy picit így lassabb leszek a keleténél, de most a migrén az most nagyon nem oké. De cserébe vettünk egy légszűrőt, ami remélhetőleg így megoldja valamennyire a problémát, hogy így ne legyünk ilyen kurva szarul, mert azért Ázsi is néha szarul van. De én többet, ez tény, ami tény, én sokkal többet, úgyhogy nagyon-nagyon bízom benne, hogy ez majd megoldódik. Na! Kinek hogy telt a hete? Mi újság van? Meséljetek nekem. Szupi vagy Benc? Köszönöm szépen. Szia Vendetta, szia Azur, szia Néltek, szia Kámen, szia Szemszeriász, és szia Player Van, és szervusz Fruzsi. Meg Viki is, meg mindenki más. Lehet, hogy valakinek kétszer mondtam valamit, elnézést, nem hattam sorban. Jó tett a hét, minden tökéletes, nagyon jó, ezt szeretem hallani, nagyon szuper. Nekünk amúgy eléggé tartalmas volt a hetünk, mármint nyilván körülményekhez képest, tehát azért kicsit így vissza kellett rázódni, múlt héten azért ilyen születésnapozós hétvége volt. Köszi szépen Icefox a követést, hello! Szóval, kicsit úgy ilyen születésnapozós hétvégénk volt, úgyhogy picit így leadtunk így a munkából egy picit, csak így ilyen pár napra, ilyen 2-3 napra. Úgyhogy kicsit nehéz volt visszarázódni, de szerintem sikerült. Tehát azért így podcasteltünk is, meg vágtunk is, meg... Mit csináltam még? Ja igen, csináltam LinkedIn posztot. Ilyen fantasztikus dolgokat. Mindenki megnézte a LinkedIn posztot, igen, mindenki adott egy virtuális buksisimit nekünk, mindenki látta is, így van. Mindenki betövette a Kultúrnyix LinkedIn oldalt, mert ez kurva lényeges. Ez nagyon fontos dolgok, igen. Egyáltalán nem arról van szó, hogy egyáltalán
valahogy ilyen radar alatt legyünk, hogyha esetlegesen van olyan cég, aki szóba szeretne állni velünk, akkor ott legyünk LinkedIn-en is. Nem, egyáltalán nem erről szól, hanem arról szól, hogy a nézők bekövessenek minket. Nem tudom. Minden szipi-szupi, most játszottam Tomb Raider-t. Na, ez jó hangzik. Az új felülütötted? Ezt láttam, hogy amúgy az jól sikerült. Én úgy láttam, hogy azért eléggé dicsérik. Úgyhogy bízom benne. Nekem a Tomb Raider 2 volt meg. Azzal sokat játszottam, de hogy őszinte legyek, leginkább a Croft kastélyban bókláztunk a tesómmal. Tehát ami nem a játék része tulajdonképpen, hanem az a tutorial tréning rész, az a ilyen kis fun. Tehát ott játszottunk nagyon-nagyon sokat, és így, hát ennyi. Nekünk ez volt a Tomb Raider. Nem fűződik olyan sok szép emlék hozzá, de ettől függetlenül úgy szerintem, hogy tök jó játék, és nagyon-nagyon szeretem például a felújított kiadást is. Kitört az egyik bölcsesség fogam negyede, Jesus, igen, ezt olvastam, és mellette pszichésen kezdek bekattanni a munkakeresés miatt, úgyhogy olyan közepesen mondanám ezt lehetett. Sajnálom Vendetta, remélem, hogy azért így jobb lesz. A bölcsesség fogad meg, hát nem tudom, hogy most menjél vele, valószínűleg menjél el vele a fogarvoshoz, csak azt nem tudom, hogy most mit ajánljak, hogy magánba menjél, vagy államiba. Hát nem tudom, hogy mennyire gáz. Kitört a bölcsesség fog a negyede? Jézus Isten! Igen. Úgyhogy nem tudom, hogy most itt mit tehetségek. Nekem világéletemben sose volt olyan komolyabb bajom a fogaimmal, nem kéne elkiabálni, mert még lehet, főleg úgy, hogyha baszok rá, és tátongó lyukak vannak benne, mint jelen pillanatban. Úgyhogy nem tudok túl sok jó tanácsot mondani. A munkakeresés szempontjából pedig tényleg csak annyit tudok, amennyit eddig is, hogy kitartást, és hát sok sikert. Sajnos nem tudok mást mondani ez ügyben. Rise of the Tomb Raider, az is jó. Az is nagyon jó. Servus Samson, hello. Na, ja igen, mi volt még a héten? Tegnap volt egy ilyen kis összejövetel, és találkoztam Skullheaddel. Találkoztunk vele. Durva. Skullhead személyesen megjelent, ami kemény dolog. Nem hittem volna, hogy egy ilyen bulin fogunk találkozni vele. Úgyhogy ja, ez egy ilyen meglepő és váratlan találkozás volt, de én örültem neki. Mondjuk túl sokat sajnos nem beszélgettünk. Köszöntünk, aztán elvesztünk a tömegbe, és aztán a legvégén beszélgettünk még egy kicsit, hogy neki mennyire nem nő ki jól a szakálla. Ilyen teljes randomság. Úgyhogy ja. Fogaroshoz foglaltam időpontot, március 4-ére kaptam, és állami, mert magánra nincsen kevlám. A kevla az pénzt jelent? Ezt most beírom. Igen, a kontextusból nekem is kiderült, én a szónak adtam föl, hogy kevla. Beszélnek most a fiataloknak. Kevla. Tűzálló vágás, álló kevla. Kevla szalag. Most ez egy nagyon buben moment, amikor így rákeresel valamire, amit... Nem érdekel. Én büszkén vállalom, hogy 30 éves vagyok, és nem értek feltétlen mindent. Kevla Gold Kft. Para Aramit szalag. Kevlár szalag, de hát ez Kevlár, ez Kevla szalag. Kevla szalag. Nem biztos, hogy erre gondoltam. Tehát a fogad nem elég tűzálló. hát lehet. Szegény. Akkor pénzem nincs. De vágom, hogy mire gondoltad, csak nem láttam még ezt a szót. És adottam, ránézek. Izgalmas. Annyi szinoníma van a pénzre. Tudom, persze. Tudok is mondani egy-kettőt. Zsé! Nálunk az volt a menő. Hogyha azt mondtuk, hogy zsé, meg lóvé. Tudod, ilyen. Honorárium. Az a legmenőbb. Gázsi. Yes. Apanázs. Az a legjobb. Della. Guba. Lepedő. Rongy. Stex. Oké, abba hagytam. Húristen, egyre öregebbek vagyok, ahol olvasom ezeket a szinonimákat. Borzasztó. Hagyjuk is. Na mindegy. Ja, szóval a mai nap alkalmával egyébként a Call of Cthulhu játékkal fogunk
játszani, folytatni a kalandunkat. Most egy olyan részen vagyunk, ahol rejtőzködni kell. Lopakodós rész. És én azt nem szeressem. Az nekem az a trigger pont így játékokban, hogy ilyen részek vannak benne, vagy önmagában ez a játék, hogy rejtőzködni kell mindenki elől. Én ezeket sose szerettem úgy Isten igazából. Valahogy az én idegrendszerem nem képes ezt így normálisan és megfelelően kezelni. Valószínűleg ez a Harry Potter 2 PC-s játékból jövő traumám, amikor be kellett épülni ugye a mardekárosokhoz a 100 főzettel, és aztán amikor elmúlt a hatás, akkor el kellett onnan menekülni. És ez bennem egy olyan erős, mély nyomot hagyott, hogy valószínűleg innen jön az utálatom az összes rejtőzködős részhez, illetve játékhoz. Mert nem tudom, én kiskoromban azt én nagyon, nagyon szarul éltem meg. Tehát konkrétan szerintem akkor éreztem életemben először stresszt, amikor játszottam ezzel a játékkal 10-valahány éves koromban. Nagyon, nagyon bennem van az a pillanat, amikor hirtelen így visszaalakultam, és így dobog a szívem, lüktet a fejem, izzadok, és nem tudom megcsinálni azt a részt, és úristen, és most észre fognak venni Jézusom, és akkor elvesztem az egész. Az egy olyan trauma volt bennem, hogy én szerintem azt egy mai napig nem dolgoztam föl, úgyhogy szerintem innen van ez az egész. Ja. Na mindegy. Úristen, igen, arra emlékszem, utáltam azt a pályát gyerekként, de jól utáltam én is, gyűlöltem. És ráadásul úgy, hogy felnőttként igazából újra játszottam azt a részt, és kb. 30 másodperccel végig lehet vinni, csak végig kell futni. De annyira stresszes volt akkoriban, én azt úgy éltem meg, hogy így fölrobban a fejem. Borzasztó volt. Na mindegy. Amúgy nevetni fogsz, de konkrétan volt egy olyan álmom, hogy várom a mai adást, és erre megint nem Cthulhu lett. Igen, ennyire vártam, hogy az álmomban is megint. Jézusom semson. Azért hátrébb az agarakkal, na. Nem akarok így belé tiporni ilyen szempontból, hogyha mondjuk kitalálom, hogy lesz egy olyan élőadás, amikor nem ez lesz terítéken, úgyhogy na, azért. Nyugalom. Közben bedugtam a fülhallgatót. Nyugalom. De most előre szólok, lehet, hogy a jövő heti nem erről fog szólni. Csak hogy megnyugtassalak és felkészítselek rá. Nyugalom. Na, szóval, skacok, szerintem én ezt így elkezdeném, így lassan. Szia Phoenix! Hello! Esetleg, hogyha még valaki meg akarná osztani velünk, hogy milyen volt a hete, akkor azt nyugodtan írjátok meg. Addig én megvakarom az orromat, nem igaz már, komolyan mondom, annyira gyűlölöm ezt. Folyamatosan minden egyes rohadt live-adásnál elkezd kurvára viszketni az orrom, és olyan, mint hogyha turkálnak az orromba. Borzasztó! Kurvára utálom. Bocsánat, ez egy rend. Ez most részemre egy rend. És nem tudom, hogy miért. Folyamatosan mindig, amikor beszélni kell, kamera előtt vagyok, élőadásban vagyok, akkor mindig akkor viszket az orrom. Tudom, hogy senkit sem érdekel, de engem meg kurvára felbasz. Na. Attis üdvözletét küldi. Mi is, vagyis, hogy én is. Szia Attis. Hello. Amúgy a matricák, amiket Erzsi Discordon mutatott, az Temuról van? Igen. Temuról rendeltünk be pár dolgot, így videóhoz. Hát mondhatjuk, hogy azt, hogy alapanyag, de inkább ilyen, hát ja, maradjunk az alapanyagnál, és mellette találtuk ezt, nem tudom, földobta, hogy cápás matricák, aztán nekünk annyira tetszett, hogy ezt így, erre így lecsaptunk. Mennyi volt? 800 forint? 300 forint, bocsánat, még jobb. Igen, cepektel. Temu percek? Nem Temu percek, ne aggódj mellette, nem. Amúgy a drága az orrod, Voldemortnak jó lehet. Szerintem Ezsinek se lenne vele gondja. Abszolút, én is egyetértek ezzel. Na! Én elindítottam itt a Steam-et. Úgyhogy én lassan így belekezdenék a dolgokba. Minden esetre elindítom a játékot, maradjunk annyiban, így első körben, szerintem ez így jó lesz. Aztán majd meglátjuk, hogy hova fajulnak még itt a dolgok, hogy úristen, még el is indítom a játékot. Lehet, hogy túl hangos, még nem tudom. Bár mondjuk nem kéne átállítania itt a hangot, mondjuk most miért nem látom a játékot, hogy őszintén. Jó, oké. Na, elindulnál kérlek szépen. Please.
Please indulj el. A Temu a 2020-as évek vise szerintem, vagy valami olyasmi. Szerintem abban is az borzasztó volt. Az sokkal szarabb volt, de értem, hogy miért mondod ezt. Hát igen. Valószínűleg igen. Annyi különbséggel szerintem, hogy a Temunak sokkal gusztustalanabb a marketingje. Szerintem. Úgyhogy ennyiben talán így van egy kis különbség. Hogy valószínűleg a Temunak sokkal gusztustalanabb ez a dolog, amivel le akarja nyomni a torkodon, hogy hú, vásárolj, jó, csinálj. Úgyhogy talán ez. Call of Cthulhu. Ez a címe. Jó. Nem próbáltam egyiket se. Hát, nem veszítettél semmit. Szerintem. Háj, te viszket! Megőrülök. Borzasztó. Nagyon rossz. 5. fejezet. Mindenki kész? Mindenki kész. Remélem, ez a lopagadós rész is meg lesz 30 másodperc. 30 másodperc alatt. Hát meglátjuk. Azt tudom, már hol voltunk. De tudom, hogy hol. Tudom, hogy hol voltunk, de nem fogom elárulni. Nem, bezártak minket egy elmegyógyóba, megszoktatott minket egy csajszi, és akkor most ki kéne innen jutnunk. Ez volt ez a rész. Úristen, nem hiszem. Na jó, megpróbálom kifújni. Próbáljuk meg. És a Bradley rejtélyes módon nem halt meg. Igen, az még volt. Orvakarós élsz már, hát ez fantasztikus. Szerintem van ilyen amúgy, nem kell nekem szolgáltatnom. Én legalábbis reménykedem ebben, hogy nekem nem kell ilyen hiánypótló élőadásokat, vagy esetlegesen videókat generálnom. Bízom benne, hogyha beírjátok, akkor találtok ilyet. Most talán, mint hogyha egy kicsit jobb lenne, de nem akarok kiabálni. Na, belépés az őrületbe. Miért tart ilyen sokáig? Nem tetszik. Escape. 1 csillag. Na, gyerünk már. Őrületet akarok most. Őrület now. Damn it. I'll have to find a way of getting rid of those two myself. Ja, szóval ellenség gyanút fog. Oké, itt tartottunk. És akkor ott nem tudunk majd tovább menni. Jó. Jó, előre hajolni. Hogyha jó klik, és akkor odé. Jó, remem. Jó, szerintem először menjünk be ide. Első ajtó, tökéletes. Csí, mi van itt? Árolhat élet, kisgatyós úristen itt. A fecske miatt tölték meg szegényt? Ó, Jézus Krisztus. Aha. Ez a háttérben lévő nyöszörgés, ez kurva jó. Oké, itt el lehet bújni. Valószínűsítem legalábbis. Oké. Gyógyszer. Vats of rotten flesh? An elaborate electrical system? Like a dumb pulp novel. Szóval ez egy villamosszék? Maybe? Worse and worse. Hát nagyon úgy néz ki amúgy, igazából nekem, hogy ez egy rohadt villamosszék. Ez mi a szar? What's the connection between this meat and the electrical? Egyáltalán milyen hús ez? Azt azért feltenném ezt a kérdést. Most nem azért. Oké, azt hittem, hogy észrevettek, mert most a zene felerősödött. Egy pillanatra. Mi a szar? It's an ammeter. I didn't expect to see one on this little rock. Tehát ezt, hogyha felkapcsolom, akkor mi történik vajon? Na jó, nézzük először körbe. Még mielőtt valamit kapcsolgatnánk. Oké, tehát akkor itt a kábelek vezetnek valahova. Van egy olyan érzésem, hogy ezekkel valamit munkolni kell.
Jó, ez a rejtőzködős rész. Tehát itt kábelek futnak, azt látom. Tehát több mint valószínű... Azt sem tudom, hova fut. Jó van már, ne nyöszörögjél. This machine seems to consume a great deal of Rengeteg áramot electricity. fogyaszt. What will happen if I increase the current to the limit? De miért kísérletezünk ezen? És hogyha észreveszik? Tehát gondolom ez nem fog I can történni still semmi sem. increase the load. Jó. Szóval akkor valahogy ezt föl kell tölteni. Have I activated anything? Hát beaktiváltad a pirosat. Nem? Igen, most a piros az kiakadt. Vagy a kék. Szerintem ez piros, nem? Kék. Jó, tehát akkor a kék kábel az megvan. Tehát akkor van még 3, amit itt aktiválni kell. Az egyik az arra fut, és másik 2 pedig arra. Oké. Ilyen gépekre kerülnek, akik nem bírják megállni az orrokást. Köszönöm szépen, nagyon biztató. Remélem nem ilyen nyöszörgés lesz a fogorvosnál. Hát... Van egy rossz hírem, Vendetta, szerintem megvan rá az esély. Simán. Ott valami világít. Ja, most bekapcsoltam az egyiket, jó. Na, hát nem tudom, menjünk azon az úton, vagy azon az úton? Lehet, hogy inkább... Itt még mindig visszajöhetünk. Itt nem tudom, hogy lesznek-e emberek. Nézzük meg. De esetre most seti-settenkedés lesz, úgyhogy... Jó, itt a sárga és a piros kábel fut. Nem tudom, hogy hány emberrel fogok itt találkozni. Várj, hogy volt? Jó klik és... Aha. Kukucs. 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 Hopp. Ez ugye nem erre akar jönni. Jó. Tehát akkor itt póklászik egy... szarfaszú. Jó. Hát ez fantasztikus. Itt póklászik egy szarfaszú? Be is csukom, hagyjál békén. Jó, itt nincsen senki. Legalábbis remélem. Jó, hát csináljuk azt, amit eddig. Mindent kutatunk. Most nem tudok. Nincs jobb ötletem. Tehát valamit növelni kell, valami áramot, meg valamit mókolni kell. Sarah Hawkins. She was a patient here. Nem sok kámeros rohamok miatt reverse cyber integráltak. Jó. Oké. Tehát akkor ide hozták a nőcit. Aki ugye... Jó, itt el lehet bújni. That Dr. Fuller again. Dokumentum tanúsítja, hogy Irene Sanders internet a férjét. Aha. Tehát ez az a hely, ahol a csaj ugye bekerült. Anatomy, anthropology. Tehát, hogyha jól vágom meg a sztorit. Ezeket kinyitottam? Igen. Ezeket kinyitottuk. Jó. Itt semmi. Hopp. Miatt már voltunk. Igen. Jó. Akkor tovább. De nem menjél ki. Kukucs. Kukucs. Jó, várjuk meg a csáveszt. A másik oldalt, így. Azt nyitva is hagyom. Mert hogyha mondjuk esetlegesen észrevesz, akkor be tudok oda bújni a szekrénybe. Hát várjuk meg a csávukámat. És aztán szerintem neki indulunk. Úgy gondolom körbe-körbe jár kell. Oké. Nem tudom, gondolom a hangra reagál. Jó, itt egy kábel. És akkor ezt fel tudom nyomni. Szuper. És most már csak 3 van. Nem, most már csak 2 van, bocsánat. Aha, körbe-körbe megy. Igen. Nem tudom, hogy milyen gyorsan teszi meg azt a kör, de lehet, hogy nem kéne itt sokat boklászni. Mondjuk itt be tudunk bújni. Mögé. Ilyen gyorsan már el is tűnt. Az nem jó. Jó, itt is el lehet bújni. Lehet, hogy várjuk meg. Én ilyen biztos játékos vagyok, már látjátok? Mert most már ott van. Úgyhogy maradjunk annyiban, hogy én itt megvárom. Én itt megvárom őt. Kukucs! Kukucs!
Jó. Szerintem itt látni is fogjuk a fényt. Amúgy szeretem, hogy a fiktív történet főszereplő extrém helyzetekben való felébredés után tökre fit, agyban testileg. Lásd itt a főszereplő, aki mindenféle cuccot nyomták. Hát igen. Aha, nem tesz meg akkor a kört azért, jó. Jó, akkor itt a piros. Hoppá, ott van valaki. Aha, ott van valaki. El tudok menni mellette vajon? What is welling up inside me? I feel it in my head and in my body. He roars and swells and has strength. Hova megy a kábel? Oda be a falba? Waves rise and crash, leaving behind them only a trail. Veletek nem nagyon akarok beszélgetni szerintem. Jézus anyám, na jó van, hagyjatok békén innen. Hűha, én nem. Köszönöm, én nem szeretném. Lehet, hogy a másik oldalról kell megkerülni a kábelt. És akkor ott fog felbukkanni a bácsi. Bocs, most így hangosan gondolkodok. Kukucs? Kukucs? Erről nem látok senkit. Aha, az ő arra megy. You. Yeah, you there. Come here. I don't know what you're doing there, but you don't seem to be friends with the nurses. Akarok én beszélgetni a bácsival? Help me, and I'll owe you one. Aha. Hát... Na jó. Mit akarsz? What do you want? Sleep. That's all. Sleep. You don't want to leave? No. Have you seen the storm that's brewing? I'm fine here, except for one problem. You want sleeping pills, right? Yeah, and in exchange I can make noise. Lots of noise. You'll draw the guards to your cell to allow me to escape. So, you in? Find something to make me sleep, and I'll take care of the guards. Nem rossz. Végül is... Jó, figyelj. Szerintem találni fogunk. Raktár, oké. Jó, figyelj, ez egy jó deal. Mondjuk nem tudom, hogy akkor minek kapcsolgatom itt ezeket a cuccokat, hogyha majd ő eltereli a figyelmüket. Na mindegy. Hát én itt nem látok semmit sem. Várjál, van nekünk lámpánk, azt hogy is kell bekapcsolni? Így, oké. Jó, semmi. Itt el lehet bújni majd. Az egy jó dolog. De a piros kábel ott megállt. Bazd meg. Hát te meg... Ja, oda bemegy. Szóval el kell csalni a csáveszt, és akkor itt be kell menni, és akkor ott a kábel. Jó, oké. Választhatsz, hogy milyen elterelést csinálsz, nem? Jó kérdés. Igen, tehát ami például Vendetta is így szeretnél aludni? És segítek. Tehát, hogy az is egy elterelés, nem? Zajcsapok. Jó. És akkor itt, ha minden igaz, ott mentem be. Tehát, ha minden igaz, akkor ott az exit. Itt jöttem be, itt tettem egy kört. Jó. És akkor itt, szerintem ide nem tudok bemenni. Ugye kell a kulcs. Vagy nem a kulcs. Nem, akták. De ott volt a kulcs, jó. Tehát akkor itt van a kulcs, amit gondolom meg kell szerezni majd valamilyen ajtóhoz. És ott a folyosó végén állnak emberkék. Itt nem tudom, hogy itt hányan vannak. Hogy őszinte legyek. Kicsit paraság. De ott egy elbújós rész. Ez most a zene volt, vagy valaki csapkod? Kukucs. Jó, ez a zene volt. Jó, az az exit. Itt a zöld kábel. Persze, hogy zárva. Jó, akkor valószínűleg ide kell a kulcs. Oké. Olyan sok kulcs kell. Erre mi van? Érzed Cthulhu hívását? Ó, nagyon. Csak azt érzem.
Szóval ez a mutati incidens jelentős károkat az infrastruktúrában lejtott a folyamat kísérleteket elfogadhatatlan mostantól, kezdve gázcsápok működtetéséhez szükséges kerekeket minden használat után raktába kell tartani. Oké. Nem tudom, mit jelent, de biztos jelent valamit. The green gas leaves from here and it runs through the whole building. Szervusz, kavak! Tehát akkor... Itt megy a zűd. Aha. Nem tudom, hogy mennyire kell settenkedni, én nagyon óvatos vagyok. Legjobb tudásom szerint megjavítottam a gépet, azonban a csővezeték megsérült, és attól tartok, hogy gáz szivárogtóval nem tudok tenni. Túl nagy nyomás alá kerül, fennáll robbanás veszélye. Tehát akkor ezért kell növelni a nyomását? Aha, ott egy kar. Akkor lehet, hogy ezért kell növelni a nyomását, hogy felrobbantsuk a cuccost? Aha, itt vezérlőkerék hiányzik, mi a raktárban van. Amúgy is oda megyünk, mert altatót kell szerezni. Megint viszked az orrom. Szia, Oreo! Hello! Oké. És ha én ezt most megfúzom, hogy megtekerem pontosabban, akkor elindítottam valamit. Ott is van egy kerék. A duct. It's impossible to break this chain with my bare hands. Ott is egy kerék amúgy. Jó, tehát most ez két külön a nyomás, gondolom, meg a... De most leállítottam? Aha, most van maxon. És az is maxon. Itt pedig hiányzik az egyik kerék. Oké. Ez lehet, hogy valami figyelemeltereléses dolog. Mert... aha, itt egy ajtó. Hopp, na? Ez mennyire fog működni? Hát a kurvára nem működik. Hát ez fantasztikus. Nagyon jó, örülök neki. Oké. Hát eddig... nem volt túl sikeres a missziónk. Én is ettenkedek tovább. Oké. Ez a storage room, raktár. Na de várjál. És ezt se tudom kinyitni komolyan? Nem tudok pontokat elosztani? Várjál, hogy osztok a pontokat? A J-vel? Nem a J-vel. De, hát végülis a J is lehet. 3 pont. Jó, nagyon jó. Próbáljuk ki. Hopp. Oké. Hát, aki tudjuk nyitni most. Halkan, nyissad ki fele. Hát bazd meg. This padlock is too complicated for me. Hát ez... Fantasztikus, akkor gyakorlatilag most elbasztam a pontjaimat, nagyon jó. Kukucs. Hopp. Mi? Baszd meg. Mit csinálsz, Erzső? Bocsánat, kilógott a szápás matrica. Azt az szép. Ő járkál. Hát ez fantasztikus. Akkor most mi az anyámat csináljuk? Ott is járkált valaki amúgy. Valahogy nincsen háttal nekem ilyenkor a bácsi. Bácsi? Nem akarsz járkálni másik irányba? Aha, oké. Jó. És ott is járkál valaki. Láttam a fényt.
Aha, ott van. Szerintem erre pont nem lát rá. Legalábbis bízom benne. Aha, ott van. Hopp, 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 hopp. De várj, akkor most ő fog észrevenni. Passz meg. És ott van a másik faszfej. Hát ez beszarás. Hát ez szerintem fantasztikus. Hűha. Hűha. Hát bazd meg. Na, ő is észrevesz. Nagyon jó. Gyűlölöm a ropakodós, rejtőzködős kurva. Gyűlölöm. Jó. Nagyon jó. Hát gyakorlatilag így, hát így sehova. Nem tudom, miről beszélsz, player. Én nem vagyok feszült. Nem. Egyáltalán közelébe se járok. Hoppá! Nagyon jó. Oké, akkor szerintem ezzel tudunk figyelemelterelést alkalmazni. Ha én azt megforgatom, azt a kereket. Kérdés az, hogy meddig tart a figyelemelterelés. Jó kérdés. Minden esetre, hogyha én ezt el fogom majd tekerentyűzni, akkor elméletileg itt a nyomás az megemelkedik. Igen. És akkor most? Igen. És most mi van? Ennyi. De hát... Nem arról volt szó, hogy ha megvan a nyomást, akkor felrobban a francba? Vagy ilyesmi? Nem tudok meghúzni semmit. Érdekes. Szóval ezt kéne még itt szerintem beindítani. Kell egy erővágó is? Fantasztikus. Azt a fehér ajtót megnézted, ott próbálom megint tekerni a többet is. Mindegyik max nyomáson van, szerintem ott azon a rácson kell bemenni, mert ott van a húzókarazó, amivel valószínűleg így beindítom a dolgokat. A fehér ajtón pedig megpróbáltam bemenni, és beletört a bicskám. Van egy fehér ajtó, ide van egy jobbra. Igen, és próbáltam belemenni az ajtóba, de zárva van. Ja. Oké, és akkor most mi lesz? Mármint nem azért, csak így kérdezem, hogy így most akkor mi van? Nem tudok kinyitni semmit, nem tudok megnézni semmit, mindenhol őrök állnak, ez nyöszörög. Beteg színesen, jó, hát ezek csak nyomok, most annyira nem izgalmasak számomra. Kettőt sikerült elindítanom, és 2 még hiányzik. De az egyik előtt egy őr áll, a másik az meg, várjál, melyik előtt állt az őr? Azt hiszem a sárga, nem, a pirosnál állt. Itt van egy zűd, ami erre fut. Aha, igen, a zöld fut a másik irányba. Üssem le, de hát szerintem ez nem erről szól. Ha kiszólnak, akkor vége, endgame. Én úgy tudom legalábbis. Aha, igen, itt nem tudtam bemenni.
Belecsőtt a bicskám. Pontosabban nem, hanem hogy kulcs kellene. Ami meg abban a szobában van, ami ugyanúgy nem lehet nyitni. Asszus kulcs. Most mi az anyámat csináljuk? Lehet, hogy itt kellene bemennünk, de két oldalról figyelnek. Nekik kell szerintem elterelni a figyelmüket. Tehát ő ott mászkál. Merre mászkál vajon? Hát nem kockáztatom, hogy én ott bemegyek. Mármint... nem tudom. Lehet, hogy oda kéne bemenni. Hát ezt beszarok, bazd meg. Megvárjuk, hogy jöjjön. Jó. És akkor elméletileg a bácsi ez majd itt meg fog jelenni. És akkor itt ez a faszjanka a másik oldalt. És hova álljak, hogy ne szúrjanak ki? Aha, most jön ide. És hogyha bemegyek ide most, akkor mi van? És ha becsukom az ajtót? Hopp, valami van. Most kéne megtalálni valami fasz a dolgot. Nézzük meg azt, hogy ha én most ide bejöttem, hova fog jönni. Melyik irányba? Most ez a legjobb ötletem. Ebbe az irányba. Jó. Ott megállt. Remélem. Most meg fog fordulni. Remélem. Tehát akkor csak idáig jött el. Jó. Hát akkor... kutató munka. Itt van valami zűd. Valami zűd van. Itt egy kalapács. Azt nem vehetném amúgy föl? Amúgy ilyenek... simán csak fölvenném, azt levitték a faszomba mindenkit. Azt nem lehet. Nyilvánvalóan zárva. Fantasztikus. Szerintem a másik oldalt lesz a kincs. Servus Kál! Hello! Jó volt találkozni tegnap. Éppen rólad beszéltem. Amíg nem voltál, hogy... kibeszéltünk téged, na maradjunk ennyiben. Hátad mögött. Jó, megvárjuk, hogy megforduljon. Oké. Igen. Abszolút kibeszéltünk. Teljesen. Jó. Megvan kerék! Nagyon jó. Nagyon jó. Oké. Rendben. Na most azt hova az anyámba kell rakni? Faszom. Jó. Megvárjuk a másik kört. És lehet, hogy szerintem abban a szobában is lesz valami. Csak ott meg neccesebb, mert nem tudom, hogy milyen útvonalon fog közlekedni. Jó, én itt elslisszolok. Kukucs! Where do they keep their sleeping pills? Aha, altatót keresünk. Könyv, leszarom. Altató! Jó, elbújjunk. Nem, itt se vagyok, rohagy meg. Nothing but common drugs. Jaj, ne! Klaustrofóbia? Ne! Még ezzel is számolnom kell? Ezt a szart! Nem akarom! Na, el kéne húznod a faszomba. Tesó? Ahó? Nem á! Menjél már!
Oké. Meg vagyunk. Altató tabletta, nagyon jó, megvan. Jó. Most futi van. Futtarantjú. Futás, menj, már gyorsabban, bazd meg. Oké. Én a kicsimbe be nem megyek, hagyjál, hülye vagy. Tudod mikor. Nem, kicsit se vagyok stresszes, nem. Véletlenül sem. Utálom a kibabaszott, kurva, lopakodós jeleneteket a játékokba. Basz meg. Itt be tudok dugni valami faszt. Bocsánat. Szóval, hogy itt be tudok valami kalantyút rakni. Nem. Természetesen nem. Jó, hát akkor adjuk oda az altatót a bácsinak. Szóval még elrejtőzni se tudok. Nem. Egy rejtőzködős jelenetben nem tudok elrejtőzni, mert akkor meg klaustrofób momentum lesz. Hát ez kurva jó. Nézd, a jó oldalt elsőre sikerült. Hát köszi sem, kurva jó. Jó, hol is volt ez a csávó? Itt, azt hiszem. Itt volt talán? Picsába! Réka, köszönöm szépen a követést, de majd összeszartam magam. Mert bekövettél. Élő adásban szarta majdnem össze magát a streamer. Oké. És hogyha megtörténik a terelés, akkor vajon mi történik? Give the sleeping pills. There. Pills, bocsánat. A pics! Vendetta! Go on now, go hide yourself. The crows, they're everywhere. Make them go away. Help, help. Hűha! Nem! No! Én itt se vagyok, hülye vagy? Mindjárt, jó? Mindjárt szápázunk. Olyan kiszúr engem? Nem. Oké. Menjünk. Menj. What carnage. Csukd be, bazd meg. Faszom. Oké. Itt vagyok. Szembefolyosó, amit mellett elmentél? Jól van, oké, tudom. Hát a Zsuzsival egyszerűbb lesz. Zsuzsi, add az erőt. Itt fölállhatok egyáltalán? Nincs itt senki? Hogy fogok innen kijutni? Mi a fasz van itt? Undorító! Fúj! Jó, először nézzünk körül. Nincs itt semmi. Csak azért jöttem be ide, hogy felkapcsolom azt a szart. Ez kurva jó. De és hogy jutok amúgy innen ki? Tehát kinyitom az ajtót, rendben van, és akkor ott fog állni az a pöcsfej. Jó, a gyógyszert azt már olyan szintekre emelem, bazd meg, hogy nem tudom, ki vissza fog nőni a lábam a végén. Jó, itt el tudok bújni. Rendben van. Mint kiderült, kurva hasznos. Klaustrofób leszek. Jó, itt csak akkor fel tudom kapcsolni? Ennyi. That's all. Hát ez egyszerűen kurva jó. Na most itt áll az a faszfej? Nem látom. Nem látom, hogy itt állna. Akkor lehet, hogy annyira elterelte a figyelmét, hogy ki tudok onnan jönni. Hát próbáljuk meg. Jó. Kurva jó. Hogy nyitom ki? Nem tudom. Lövésem sincs, bazd meg. Hát jó. Lehet, hogy előről kezdjük.
Aha. Hoppá. Könyv. Jó, semmi más, oké. Kukucs. Jó, szerintem itt még a konyhában nem voltunk. Jó lenne tudni, hogy milyen irányba megy ez a pacsfáj. Faszom. Ne már! A picsába! Hogy maradj is ott, faszfáj. Jó, itt még nem voltunk. Erre jár az a fasz. Ó, bazd meg, erre jár az a fasz! Oké. De jó lenne tudni, hogy a konyhában amúgy... Bazd meg. Hogy a konyhában milyen útvonalat tesz meg. De biztos, hogy eljön idáig, hiszen itt kiszúrt. Most lehet, hogy futi lesz. Nem. Oké. Lássuk, hogy merre mész. Ott be. Arra. Ez egy kört. Aha. De csak odáig megy el. És most visszafordul, igaz? Igen. Oké. Akkor szerintem ezt meg fogjuk tudni csinálni. Körbenézünk gyorsan. Megvárjuk, hogy ide jöjjön. Oké. Most kurva csöndben vagyunk. Meg se nyikkanunk. Nincsen semmi, bazd meg. Semmi sincs itt. Bazd meg. Faszom. Lehet, hogy ide be se kellett volna jönnünk. Fordulj vissza. Menj innen a picsába. Bazd meg. Ott van valami, ott van valami. Ja, rejtőzködős. A kurva anyád. Ott a kulcs! Bassz meg. Nem kicsit izzadok. Nem. Ugyan már. Úgy nézek ki. Megvárjuk. Hogy mondom. Úsz a picsa. Ja. Kulcs! Kulcs! Minden! Ez az! Gyerünk, baby! Minden kulcs megvan, gec. Úristen! Faszom! Ezt nem hiszem el. Komolyan mondom. És ez az a kulcs, igaz? Vagy ez, vagy a másik ajtó. Ez az. Rohagy meg. És itt állna a győr. Én be is csukom. Itt se vagyok, rohadjatok meg. Ez a másik ajtó, ez volt a zárva. Jó. Benyomjuk. Minden aktiválva. Nagyon jó. Na ez mi a szar? Most ide be kéne másznom? Ez meg átvisz engem a másik oldalra, ahol... Aha.
Valószínűleg igen. Ja, és a klausztrofóbia. Nagyon jó. Hát ez kurva jobb, az meg. Így, ez nagyon jó. A rejtőzködős játékok ne továbbja. Oké, és akkor kijövünk itt a másik oldalt. Jó. Jó. Kösz szépen a követés, Petra. Hey. Oké, ez mi a szar? Tűfogó. Mi az egy tűfogó? Jó, engedjük el. Oké. Nagyon jó. És akkor most fogunk itt, hát robbanást csinálni igazából, nem? Hát most vagy oda megyünk, majd mindjárt meglátjuk. Fantasztikus, akkor kapcsolod be. Ez a terelés. Szuper. De mi? Ne! Mi a fasz? Te ez hülye? Mi az, hogy nem ment vissza izébe? De nem már! Nem tudok be... Ez ki a tököm találta ki? Baszd meg! Ez ki a faszom találta ki, hogy nem tudok visszabújni? Jó, ez most felkúrt. Ennek semmi értelme nem volt. Az égvilágon semmi értelme. De hol? Jó, legalább itt van egy ellenőrző pontmentés. Itt el tudok bújni? Ez is mi? Jó, legalább most megnézzük, hogy merre mennek. Aha. Oké. Menj a picsába. Bekaphatod. Jó, most legalább nem volt pressure. Jó. Ez legalább no pressure volt, mert most már legalább itt tudtam, hogy ennyi volt. Oké. Jó, ez egy baromság volt. Ezt alá kell írnom. Ez egy hatalmas fasság volt. Mi az, hogy nem tudtam visszamenni amúgy a szellőzőbe? Ezt nem értem. Ezt egyáltalán nem értem, ami itt volt. Jó. Oké. Na. Most... Oké. Egy pillanatot kérek. Most bekapcsoltam mindent. Most mi van? Most csak ennyi? Le kell szökni az elmegyógyból? Elmentek az útból? Akkor minek csináltam a kapcsolókat? Oké, most nem igazán értem, de mindjárt megnézzük, jó? Kogocs! De tényleg elmentek innen. Jó. Hát én... Zárva lesz? Nem, ez nyitva van. Oké. Jó. Mind a kettő egy lehetséges opció nem ajánlotta föl. Doctor, is that you? Francis Sanders. Don't you worry about the doctor. Right now, he'll have plenty to keep him busy with his precious machine. It gives us time to get away. I'll undo you. Get away?
Get away where? I can't go. Ez ki ez amúgy? Francis Sanders. Ezt ismerni kéne? You're mistaken about the beast. Don't stay with me, or you'll end up the same way. You're Sanders, aren't you? I heard you from my Tehát a cellatásra. Aha. Vagyis, hogy nem cellatásra, What hanem does hogy Fuller a want? mellette lévő cella volt. The doctor? You think it's the Ő volt, akinek doctor eladott who's- majd ajándékozott festményt. Oké. The doctor wants to heal me, but he's the one who's crazy. He wants to restore my sight. He wants to give me back my eyes. And yet I told him that I didn't want them. I do not want to see it anymore. Csű, az igen. Sarah. Her and her accursed paintings. You're kidding me. You're talking about Sarah Hawkins. The one and only. The legendary. There is no artist more enlightened or cursed than Sarah Hawkins. Oké. In her office, I saw signs of a ritual, perhaps an invocation. These things, that's what makes you say she's cursed. You're wrong. It was not an invocation, but a revocation. But she failed, Visszavonás. and that's what counts. What's Vissza going akarták on? űzni Cthulhut? I'm so sorry. We should never have met. What are you talking about? Destiny! It has trapped you. Don't let it see you, or you won't be able to escape it. Don't look at it. That's how it finds you. What finds me? Sarah Hawkins' visitor. The Shambler. Shambler. Sanders, pull yourself together. Without her, it's no longer possible to save me. No! Sanders! What? Aha. Aha. I gotta... Értem. Akkor most futi van? Vagy csak... This is insane. Vagy csak What körülnézünk. killed him? Nem tudom, hogy most futi van-e, vagy sietnem kéne, mondjuk zene az nincsen. Jó, hát itt nem lehet nyomozni semmit. Körbenézek. Semmit nem látok. Oké, hát akkor vissza, gondolom. Gondolom erre. Úgy. Senki. Na ez! Anyádat! Köcsög. Ez a kalapács kellett volna nekem amúgy itt rendet tenni. Ő bazd meg. Halugáz bazd meg. Hát akkor menjünk erre. Damn! Csű. Gas! Igen? My head. Later. We need to move on. Hű. Hát... és most visszamegyünk a Hawkins kúriába. Jó. Oké. Réka, köszönöm a követést, hello. Könyörgöm, itt ne legyen lopakodós rész több. Légy szíves. Sámson legalább csak annyit mondj meg, hogy lesz-e még lopakodós rész a játékban. Hogy lelkileg felkészítsem el magamat. Please. Igen, tehát a Bradley barátnője segített megszökni. Igen, beszélni a Francis Sanders férfi, aminek nyomozó szemelátára meghalt, az a vedőször a Hawkins, hogy ő azokkal kinyílnak, végül pedig Bradley Colden kísérletében hagyta az átkozott épületet. Szerencsétlen társak úgy döntöttek, hogy Hawkins kúriát használják búvóhelyként. Advance ezt nagyon profin csináltad, mert semmi sokat szenved által valamit, mert... Jó. Hála az égnek, ez most mi a szar?
Csápok. Ez Cthulhu. Ott van a szeme. A szeme nekie. Ott volt. Who goes there? That nightmare again. Na, már csak az alkohol. Csak az alkohol, bazd meg. De nagyon tetszik, hogy úgy aludtam el, hogy nálam van a lámpás. Jó, itt már lopakodni nem kell. Hála a Szent Cthulhu-nak. Köszönöm. No. I want to know what Bradley and Dr. Colton have to say about all this. Akkor most nézelődünk. Így a Bradley felé. Mr. Pierce. How do you feel? Szarul! Did I sleep long? The day is only starting. It's fine. Hát nagyon jó. Fantasztikus. It's fine. Széthalusztam magamat gázzal, kinyírtak egy embert előttem, szétlapakodtam az agyamat úgy, hogy a stressz szintem a tetőfokára hágott, és még csak most kezdődött a nap. Semmi baj, it's fine. Na jó, mondjad. Dr. Fuller hasn't reported your disappearance. De ki van csavarva a nyakad. That'll come soon. Bradley? Who else would it be? Mr. Pierce, are you all right? You look like you saw a ghost. There are things Marginális lopakodás? Jó. Tell us. What happened? Na, hát mondjuk el. Hát a nyomra bukkantam. I met a Francis Sanders. Do you know him? Of course, he's a patient. Or was. I haven't seen him since Dr. Fuller had him transferred to the basement. He knew Sarah Hawkins, and that's what killed him. What? How did he die? Hát, ha én azt tudnám. Valami megszárta őt a testit. Kicsavarta a nyakát neki. A sántikáló. I didn't see what, but something was there with us. Of what do you speak? Sanders said it was Sarah Hawkins' visitor. He spoke of it like a living being. Sarah Hawkins? Have I missed something here? This makes no sense. I don't see how it can help crack the Hawkins case. You really think she's involved? How could she have murdered Mr. Sanders? Francis Sanders mentioned Mrs. Hawkins just before dying. It's no coincidence. You know, Francis Sanders was a well-known art collector. I guess you can still pay a visit to his wife, Irene Sanders. An art collector, you say? That's probably how they met. If you plan on having dinner at the Sanders household, please spare the widow the tale of her late husband's suffering. I don't agree. She deserves the truth. Tehát a Sanders összeghez kell menni. We don't know the bottom of it. You're right. Jó, óvatosan. Without a plausible Óvatosan. Elmegyógyba kerültem csak azért, mert rám esett egy szikla. That seems wise indeed. Very well. Na, ez befolyásolja a sorsomat. Á, kurva életben, remélem jól döntöttem. Don't end up in the hospital this time. Mondjuk igazából a maffia vezérnőci is azt mondta, hogy hát ne teregessem itt ki a szennyest így mindenki előtt, úgyhogy megpróbálom megfogadni a tanácsát. Nem bízom senkiben. Főleg nem ebben a tokás rendőrben, aki gyakorlatilag már kurvára halott kéne, hogy legyen. Na jó. Akkor csapatoljuk. Oh boy. Nem tetszett ez a rész. Hagyja el a. Én fölülhagyom el a. Ott. Francis Sanders, műgyörtő festő barátja, aki Priest szeme láttára halt meg. Nyomozva elmegyek a házához, hogy beszéljen az özvegyéről, és itt sámánnak írják, és nem sántikálónak. Ez a Cthulhu? Biztos ez a Cthulhu. Már nem akarom kitalálni a sztorit. Én most már elengedtem a szálakat. Én most már nem tudom, hogy hova fog kifutni. Már olyan
dolgok vannak itt, hogy én ezt se tudom, mi van. Én csak sodródom. Próbálom megérteni, hogy mi történik. Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? Jaj, az nem sikerült jól. Ez valahogy most ez nem sikerült jól az animáció. That is precisely what brings me here. Oh, hello néni. Well, look who's here. Most mi van? You know each other. Ja, ennyi? Jó. But he made a Csak szar volt strong az impression animáció. on me. The main thing is that we understood one another. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. I bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating Francis' death. Why? Who hired you? I spoke to Francis before he died. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Baker. Miss Baker. This way, Mr. Pierce. Oh, And do make sütő. yourself comfortable. It Ó, will save you kenyérsütő. much to tell me. May I inquire as to when you had the opportunity to talk to my husband? Nos. Yesterday, I met him at the hospital. He spoke to me about Kár, hogy Sarah itt nem olyan a nyomozás, hogy mint a Eleanorban, hogy az arcukról le lehet olvasni, hogy hazudnak vagy sem. Az izgi lenne, izgivé tenni a Sarah játékot. Hawkins and her paintings. Please forgive my tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. Ez a játék, ez You, on the akkor other lenne hand, a nagyon perfect stranger. izgalmas. We're able to see him and Hogyha úgy lenne talk nyomozást with him indítani. the day he died. Mindegy. How was Gondolom it? ilyen sztori alapú, annyira nem Were you fontos, de... present when he had this attack? What happened? Na. Igen, Sikotozó halt meg. Igen. Már nem voltam ott, amikor ez történt. Elég jól veszed a szókot. Ne érezze magad What bűnösnek. happened to your husband is terrible, Mrs. Sanders. But from what I saw, it was inevitable. The man I Próbáljunk met yesterday had ráhatni. lost his reason. He suffers no longer, if you would allow me such a platitude. Of course. Thank you for your kind words. Nobody in that Jó, a hospital bizalmába dared to férköztünk, speak to me. tökéletes. Ez az, így kell However, it csinálni. will require more than that to soothe my mind. I need to understand. How could this happen? In a reputed institute? And right before your eyes? Did you not do anything to help him? Ékes szólás. Próbáljuk meg. Mrs. Sanders, I understand your grief, and I extend my deepest condolences to you. But I had nothing to do with the death of your husband. I've just arrived on Darkwater. I'm investigating the death of the Hawkins family. The death of the Hawkins family? You mean it was not an accident? Ezt lehet, hogy nem kellett volna mondanunk. This accursed island knows only tragedy after Ezt nem akartam elmondani. You too would be advised to flee fura. like the plague. Oh, I'm tired, Mr. Pierce. I would be grateful if you could tell me what you expect of me, and then leave. Kérdezgessük, How hogy did you ismeri come to Sarah meet Hawkins. Sarah Hawkins? We were the wealthiest and most influential families on Darkwater. Of course we would know each other. And when Charles returned from Europe with his sweet little artist, she and her sinister paintings were destined to catch my husband's eye. He bought many of her Tuk-tak. works over the last 5 years. They adorn his macabre gallery. May I Cats? ask you what Miss Baker is doing here? A How do sütő. you know her? My business with Miss Baker is private, Mr. Pierce. But you do know what kind of business Miss Baker is in, don't you? I És te am no tudod, bazd meg. fool. Please believe that much at least. Oké. Okay. Did your husband talk to you about Sarah Hawkins' visitor?
Shambler. Shambler. Precise terms. Well, you can imagine that's all he talked about. It's exhibited at the center of the gallery. No better place for the painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Hold on. The Shambler is a painting by Sarah Hawkins. Aha. Who Tehát a else festményen could paint keresztül such idézte horrors? meg ezeket? Take a look for yourself, if you feel so inclined. It Érdekes is my lenne. only lead at this stage. I suppose I have nothing to lose. Then you have paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. But if you're so eager to see it, I would urge you Neked to nem make the kell, most csak of the mutasd meg, visit, hol menjek. because I count on ridding myself of that thing as soon as I can. Thank you, Mrs. Sanders. I won't be long. Oké. Na, mutasd merre menjek, aztán én megyek. Szarok én rá. Hogy te nem akarsz menni. Oké. Nem jött ki semmilyen denevérben. The day the Shambler came into the Sanders' lives. Aha. Hopp, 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 hopp. Rekonstrukció! Zsups. Ott a tea. Frances Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends, even? Hát, ha te azt tudnád. Ó, nagyon csinos kis A barátok house of voltak. artists. A house of artists. A house of artists. Ok. Igen. Sanders' accession register. He wrote beside the Shambler. Finally. Ezt a Shamblert What a did Sarah Shamannak Hawkins fear so much fordítja. that she didn't want to sell the painting? Tehát valami a festménnyel volt. Jó, ide nem. He finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? Tehát valami volt ezzel a festménnyel. Valami nagyon nem oké. Szerintem lehet, hogy valami... De ezt honnan tudja, hogy hogyan viselkedtek itt az emberek így a festmény láttán? Na mindegy. Was she jealous of Sarah Hawkins? Ez fura. She didn't want Sanders to have the painting. She must have felt devastated. Érdekes. Mi a fasz? Mi a fasz? The Shambler. I need to see it. A sábándobos. Hihetetlen. Egyre jobbak ezek a fordítások. Medicine, ez az. Gyógyszerképességem. Fú. Olyanokra vagyok képes, soha senki. Jó. Szerintem lehet, hogy a festményeken keresztül idézte még itt a dolgokat, tehát hogy van egy ilyen gyanúm. Valami volt. Tehát, hogy lehet, hogy a csaj idézte meg így a Cthulhut, vagy ilyesmit, ami megszállta a férjét, és próbált valahogy megszabadulni a festményektől is. Nem tudom, most csak tapogatózom nyilván én is. De valami most ilyen Let's see what this gondolatom cylinder van. has to say once it's inserted in a phonograph. Hangfelvétel. Aha. Jó, fonográf. Először körbenézünk. Csá! The strange Amerindian pendant. Okkultizmus. I could use one of those. Altató. Nem szar, nem szar. Strange. For months, Sarah Hawkins refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. Aha. Érdekes. Várjál, mi volt a üzenet? Kedves Ferenc, jól láttam? Another volume of the Reverend's wife's diary. Oké. Galériához a kulcs. Oké, de mondjuk nem azt mondta, hogy... Elolvasni a könyvet. De hát mi a könyv?
Mi várja? That's twice you've stepped on my toes, detective. De mi a Try könyv? not to make a habit of it. I've got a lot of bad habits. Some can be more fatal than others. What have you come looking for in this gallery? I'm not here to cause trouble, if that's what's worrying you. Worry me? Don't overestimate yourself. As I already told you, next time I'll strike first. But as long Istenem, as you keep out macska. of my way, you're Jó, free hogy to nem azt carry on fordították, with nem your visit. macskának. And you? What brings you to the Sanders home? I'm here on business. Irene asked me to liquidate all these paintings. She doesn't intend to hang around here for long. Szerintem ennek a csajnak nincsen sok köze a Believe it or cucchoz. not, there aren't many collectors on Darkwater. Csak olyan, It amilyen. needs someone with a network and a means of transport to the mainland. A choice that comes down to Fitzroy and me. And I'm far more pleasant, wouldn't you say? Oké. Na most ezt nem értem, mi ez a könyv? Tehát, hogy mi a faszom van ráírva, és miért ajánl föl két opciót, hogy elolvasom, nem olvasom. Tehát, hogy ezt most nem igazán értem. Oké. Munkája könyvformában megfigyelés, sok tapasztalat orvos. Szakértem megint, nagyon jó gyógyszerhaladás. Na, olvassuk el a fonográfot. Szóval, hallgassuk meg a fonográfot. Irene, I made a mistake. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Pay somebody to do it. He's inside my head. I see him behind my eyelids. Each time I shut my eyes. I can't take any more. I can't hold him back. Forgive me. That accursed gallery. Those accursed paintings. That accursed Sarah. Oké. Oké. Jó. Ez zárva volt még továbbra is. Jó, a kulcs az meg volt. Na most azt nem tudom, hogy ez a könyv most elolvassam, ne olvassam. Mi a pöcs? Elolvasná a könyvet. De mi? De mi ez a könyv? Ezt most nem értem. Hát olvassuk el akkor. Oké. Bestiárium. Oké. Jó, rendben van. Megvan a kulcs. Na muti. A galériát. Na mi ez már megint itt? Nem akarom. Nem, én nem. Not now, sweetheart. Nem akarom. I'd like to read this without some snoop looking over my shoulder. A naplóban a sanity-tet emelő szintet meg tudod nézni, és akkor leesik. Elme állapot. Ó, van 5 pontom. Egészség. Ó! Értem, de állj. Én értem én. De miért nem mutatta azt, hogy itt van egy könyv a bestiáriumról. Elolvassam, vagy ne olvassam el? És akkor már tudok gondolkodni rajta, hogy amúgy ez jó-e, vagy nem jó nekem. Mert most ott volt egy könyv, és így, elolvasod ezt a könyvet? Igen, vagy nem? Azt se tudom, mi az. Na mindegy, hagyjuk, engedjük el. Oké. Mire rakjuk a pontokat? Rakjunk ide.
Megmondjuk. Megmondjuk ide. Jó. Ezzel ki tudok egyezni. Oké. Isten. Nem akarok bujkálni senki elől. Miért kéne bujkálnom? Nem akarok. These artifacts date from pre-Columbian times. Jó. Nagyon jó. Jó, azzal a késsel fogom kimetszeni valakinek a torkát, hogyha bujkálnia kell elől, valaki elől. De most komolyan, nem akarok. Nem akarok. Mi a fasz? Mi volt ez a csávó, te? Hát mik ezek a szobrok meg anyámkínjek? Jézus, atyám. Bazd meg, itt tudod, hogy hány gyerek szoba tudna elférni? Te fasz. És vannak ilyen beteg emberek. Azért, hogy valamelyiket így fogjam, és kimetszem valakinek a gigáját. Ennyi? Jó. Most, hogyha ránézek én is a festményre, akkor lesz valami olyan? Én is kikaparom a szemémet? Oké. Van egy ilyen sandagyanúm, hogyha én itt valamit most... Is this dagger part of Sanders' collection, or was he seeking to acquire it? Távolosra rendelkezik a tehetségvel, a részletekig megkínzott formája tört rajzolt. Ha. Érdekes. Törrajza. Jó, még nem nézzünk rá a festményre, még körbenézünk itt. Mert félek attól, hogy így ránézek, és így beüt a szar. Úgyhogy még körbenézek egy kicsit. Félek attól, hogy ez... Ne villódze. Félek attól, hogy ez nem ennyi lesz. Még így körbenézünk. Megnézzük, mi van erre. Jó, azt hiszem, ezt már próbáltam azt az ajtót. Jó, itt bejártam. Itt nem, ez a bejárat, gondolom. Bazd meg. Zongoráznőház. A nénivel már gondolom nem lehet kontaktálni. Erre nem tudok bemenni. Jó, hát akkor... Nézzük! Mintha Ezsi hallanád Slenderman live közben? Nem tudom, mire beszélsz. Gyere! De szép vagy. Most miért érzem azt, hogy valaki elől menekülni kell? Most miért érzem azt? De jó. Nagyon jó. Egy törtit kaphatok? Aha. Menj a picsába. Hogy az anyádba nézel ki? Nincs is szeme. Nem látsz. De jó. Hát ez geci jó. Ment egy játék. Hát ez fantasztikus. What the hell was that? Nagyon jó. Hát ezt nagyon adom. Szétadom. Aha, ott van. Látlak, köcsög. Futok, bazd meg. Jó, lesz. Én elrejtőzködtem a szekrénybe.
És ez mi? Ah. Most mi az anyámat kéne csinálni? Szerintem fogni egy tört és a szívébe szúrni szerintem. Damn. Maybe I can use this dagger. Na volt egy törrajz. Hol az anyámban van? Ott van. Ilyen dupla pengés anyám kínja. Bazd meg. Meg kellett volna nézni, hogy melyik tör hol van. Nagyon jó. Nem, ez egy szartör. Ez nem jó. Ez fostos. Fostos tör. Fosi tör. Nem. Bocsi, valaki hívott. Ez se az. Ez se az. Ott van. Megvan. Meg vagy köcsög? Gaci. Gyere! Gyere! Nem tudom beleszólni. De várj, akkor mit kell csinálni? De... What? Ez, vagy lehet, hogy ez nem az a tör volt. Oké. Tehát ilyen dupla pengés volt, nem? Aha, ilyen dupla pengés volt, tehát lehet, hogy a rossz tört sikerült. Jó. Oké. Jó. Nem. Nem. Istenem, óbégas semmit. Ez az. Gyere! Köcsög! De várjál, most mit kell csinálni? Nem ez volt az? A tör az jó volt, ezt azért... De ezt most nem értem, mi az anyámat kell csinálni vele? Jó, értem, hogy oké, tör, rendben, szuper, és akkor most mi van? El kell búrni a szekrénybe, vagy ilyesmi? De akkor meg őrület fog úrrá lenni rajtam. Ah. Léci, Semson, mondd már meg, hogy már most ez idegesít. Most mi az anyámat kell csinálni? Most megvan a tör, szuper, nagyon jó, és akkor mi van? Mi anyámat csinálok vele? A festményt kell Ó, anyám. Jó, akkor megvan. Köszi. Nem ez volt? Bazd meg. A kurva anyádat. Bekaphatod? Mi? Damn it. I have to use a specific... Mi van? Én kérek elnézést, mi a faszom van?
Ez nem az. Mi? Kurvára hasonlít rá. Hát ez tudja, hogy nem az. Ez se az. Ez se az. Hát ez is... Nem. Ott van. Miha? This dagger looks different. Ez az. Meg fog ölni. Kurva anyád! Megvan. Köszi, Sámson. Ocsimány. Azt hittem, hogy őt kell leszólni. Ez most idegesítő volt. Mi a fasz? De! What's the matter with you? Okay. Okay. You sure you won't be needing that hand? You're losing it, Detective. At this rate, you're right. Izgi. The bottle will get you before I do. You didn't see anything. I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting? Na igen. Nem. Sanders was right. This painting is cursed. What are you talking about? I was attacked by a creature. I pushed it back, I think. I think so too. Nagyon hihetően hangzott. Jól van, igen, tudjuk, igen, én is elhiszem. Én is láttam, igen, ott volt. You knew about the beast. What are you talking The about? beast. Think yourself lucky that I saved your hand, even if it was to save my goods. You mean me? Don't flatter yourself, sweetheart. I'm talking about the contents of this gallery. And by the way, where do you think you're going with that dagger? It saved my life. It's an extraordinary dagger. You should talk to Algernon Drake. He's an antique dealer here on Darkwater. He'll tell you all about it. From what I saw in the ledgers, it was him who sold it to Sanders. It's not your style to give me free information like that. Take it as payment for being my canary. Ez inkább idegesítő volt, mint felemetes, hogy őszinte legyek. Now go see your antique seller. I still got things to settle with Irene. Nem abból vettük ki a kulcsot? Vagy... Abból vettük ki a... Valamit abból kivettük, nem? Nem tudom. Ja, szóval... szerintem ezekkel a festményekkel így megidézi ezeket a lényeket. Van egy ilyen sejtésem. Jó. Tehát akkor most a könyvtáros kell felkutatnunk, aki eladta ezt a cuccos-muccos neki. Tört. Na! Nagyon jó. Hát ez egyre jobb lesz. Mi a fasz? Most már érdekel, most már vége érdekel, megmondom őszintén a sztorinak. Itt is ránk támad valami? Alig várom. Where's the bookseller? Hát, abból a vérből? Hát nem is tudom.
Szerintem kinyírták a faszomba. Freud's The Interpretation of Dreams. It's the work that laid the ez is foundations gyógyszer, of psychoanalysis at the képesség. beginning of this century. Oké. Talempás. Ahogy miért füstöl? Dark Water! Ó, hát anatómiáért oda volt a bácsi, ez biztos. Oké. Hopp. Dark Water! Bocs, abba jöttem. Csokolom, valaki van itthon amúgy? Azok a history könyveket érdekesek, leírásból érdemes olvasni, hogyha szeretnéd. Ja, bocs, most már csak haladni akarok, hogy őszinte legyek. De majd meglátjuk. Ja, gyógyszer, nagyon jó. Most őszintén igazából tényleg csak így haladni akarok a játékkal. De biztos, hogy a háttérsztori is érdekes. Na, még egy medicine, nagyon jó. Most a gyógyszer képességem... De mondom, minimum az, hogy így nem tudom, gyógyítani tudjak így a kezem rátételével embereken. Nem tudom, meg sérülésem van, és így beforrasztom a sebet. Minimum ezt szeretném. What happened here? Rekonstrukció. De már itt van egy nyom. Nagyon jó. Itt van egy nyom valahol. Egy nyom. Ott van a nyom. Van a nyom. Hogy lehet, hogy ezt a rekonstrukcióval találom meg? Jó kérdés. Ezzel körbenézek. Ott van, megvan. A strange amulet. I have a feeling I'd better not touch it. Hát akkor hogy az anyámba vetted fel? Kutya! Érdekes. Na jó van. Rekonstrukció. Unod? Nem. Inkább csak ez a lopakodós jelenettel már egy kicsit sok volt. Én már picit az érzésem, hogy nem, nyomozni szeretnék. Most aztán meg így szörny elől kellett mászkálni. Nem tudom. Someone tall left this footprint. A man, probably. A man. This burglar seems to be rather clumsy. Clumsy. Okay. És akkor itt van egy páncélszekrény, ahogy What látom. sort of thief leaves his tools at the crime scene? What killed all these animals? Animals? Milyen animals? Ó, egér. Meg mi ez? Egér meg csótány, vagy? A fasz tudja mi ez. Valami És ez egy safe, ahogy látom, nem? Aha. What happened that made the burglar flee before finishing his work? Hűha. 666. What the? Oh no. Charles Hawkins? Oh no. Nagyon jó. Looks like the symbol rejected Hawkins. Where did I see it? Hol láttam? What sort of power did Sarah Hawkins' painting possess? Ez egy könyv. Sarah Hawkins helped hide something in this safe. Ez fantasztikus. És itt pedig... Drake put in a great deal of effort to hide whatever is in here. Everything is linked to the Sarah Hawkins case. Az a... Mi a Cthulhu szekteknek egy könyve? Nem a fekete könyv, hanem Necronomicon, nem? Ez biztosan Necronomicon, nem? Oké. Azt hiszem, akkor ez a vége. Legalább nem cápák, hát igen. Kellnek ilyen részek is néha, de a nyomozási könyvek érdekesek, hogy visszat a hanglódókodós rész sokaknak nehéz. Nekem meg könnyen ment, vagy neked meg könnyen ment, szonyos részt is könnyen megcsináltad, mert többet szenvedtem vele. Hát én ezt elhiszem, csak nem tudom.
Valahogy úgy vagyok vele, hogy így enélkül is teljes lenne amúgy a hangulat, maga az atmoszféra. Ezen a szigeten mindenki adhatott, tökéletes kérdés. Nem tudom. Lehet. What link did he find between Charles Hawkins and an old amulet? Kulcs, ami a vénjában az egyetlen, ami képes megvédeni a pszichédet. Henger alakú mellformában nehéz lánc még egy dolog. Évszázadok kezdődött közepén mestertők csillogott az ágat. Célja, hogy visszaszorítsa. Aha. Tehát az a szimbólum visszatartja ezeket a szörnyeket, és az elmélet is megvédi. Aha. Oké. Ez egy asztos dolog volt. Oké. Drake left instructions on how to find the combination of his safe. Mondták, hogy igen, van, aki megtenni ezeket az emlékézatokat, nem lesz kétséges komoly bajban. Vagyok utolsó egyetlen reményben, testem, csontjaim. Igen. Következő üzenet elég fontos. Aki ezeket a sorokat olvassa, és olyan éles látásról tesz a tanulbizonyságot, mint én, remélhető, hogy hozzáférhet legdrágább kincsemphez. Szépen van, és kombinációhoz a nyomok 3 hengerben találhatók, amelyek mindegyik ott van elrejtve a görög világban az élet és a tanulás összekapcsolódik. Minden henger számhoz van, még akkor is, hogyha az ünnepel szerző mondja, a rend, az ész, öröm és rendetlenség képzelt gyönyörű. Ha véletlen egy ember, vagy mondhatnám azt, hogy egy zseni felérne az intellektusomban, megtalálna a szép kombinációt, meg kéne, hogy a tartalmat barátom, kollégám. Aha. Jó. Tehát van egy elrejtett kombináció valahol. Na várj egy pillanatot, ahol az élet és a tanulás összeér. Never heard of him. Folkról, más legendásról, eszékgyűjtemény, Albert Willem. Katatárkám, Antoni része. How many volumes are there in this collection? Aha. Another volume by Arkham Editions. Aha. Oké. Arkham Editions. Never heard of him. Van egy sejtésem, hogy mi lesz itt a feladatunk, de még körbenézek először. Nem akarok elkiabálni semmit. Cylinders that Drake tried to hide. I should perhaps listen to. Ja, hogy ennyi volt? Én azt hittem, hogy a könyvekből kell kiolvasni, bocsánat. Akkor mégsem. Jó, oké. Kíváncsiak, mert én erre nem tudtam rájönni magamtól, mert mint a puzzle-ra. Hát lehet, hogy én sem fogok tudni egy könnyen, mert... Szóval, hogy tört magyar fordításban van, úgyhogy nem biztos, hogy ez sikerülni fog. Na jó, lássuk. Várjam, fönt volt a... fonográf. Hol a fonográf? Bent volt a fonográf? Fonográf? Hol vagy? Fonográf! Ott van. Jó, gondolom az elsővel kezdjünk, nem? Gondolom, igen. And these red drops, like precious stones, lie fixed, set in divine gold. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. Mi van? And these red drops, Vörös cseppek, like mint a precious drága stones, fek. lie fixed, Úgy set fekszenek, in Isten divine anyagba gold. foglalva. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. Okay. I finally understood that we were only pieces on the chessboard of the gods. Let those of us who are still standing protect our White Queen from their dark soldiers. I see our number dwindling, and my will strengthens as my apprehension grows. We shall refuse to be the playthings of destiny. Dear friend, I thank you again for the anthology of the works of Arkham editions that you sent me. Volume 9, Azeroth and Other Horrors, seemed particularly relevant to my research.
I never tire of browsing through them. 9. kötet. 9. kötet. What did Drake say about this? Első. Drake talked about a Harmadik. particular so these are the volumes Második. what did Drake say about this collection? Hatodik. Drake talked about a particular 8. so these are the volumes that 9. Drake was Nem, ez a talking 4. about. What bocsánat. did Drake say about this collection? Mi? Várj már. Drake talked about a particular volume. So these are the volumes that Drake 7. was talking about in his Várjál, What szerintem did valami el Drake van say baszva a about this számozással. collection? Drake Szerintem. talked about a particular volume. Vagy nem? The Key of Solomon. Na, So these are the volumes that Drake was talking about in his message. What did 9. Drake say kötetről about this beszélt, collection? Drake harmadik. talked about a particular. So these are the volumes that what did De Drake say ezek about szerintem this nem ugyanazok, collection? Drake várjál. talked about a particular volume. Szerintem rosszat nyomok. These are the volumes that Drake. What did Drake say Megvan, about this 9. collection? Esőmre rémálom a szövegek néven is ismertek szenzációs fogadtatás látom, amikor először 1908-ban megjelent. Természetesen 18 éves volt. Ez a kötet, igen. Aha. Ázatot és más borzalmak. 1908-ban megjelent. Derby mindössze 18 éves volt. Aha. Na, hallgassuk, várjál, hallgassuk meg még egyszer. Próbálok rájönni. And these red rocks, Csak like tudom, precious úgy fekszem, stones, lie és egybe foglalva. set in divine gold. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. I finally understood that we were only pieces Bábúk. on the chessboard of the gods. Saktábla. Let those of us who are still standing protect our White Queen from their dark soldiers. I see our number dwindling, and my will strengthens as my apprehension grows. We shall refuse to be the playthings of destiny. Aha. Tehát az elsőbe beszél, vörös cseppek, mint drága kövek. Úgy fekszenek isteni aranyba foglalva. To be the guardian of the Grail does not protect me Grál őrzője. and I do confess it. I am Rendben. willing to- and these red rocks. I Itt finally understood that saktábláról we were beszél, pieces ami on van a the szobában chessboard amúgy. of the gods. Let those of us who are still standing protect our white Jó. dear friend. És akkor I thank you again for the anthology of the works megkapta of az ezeket, a köteteket. Volume 9. 9. kötet különösen fontosnak tűnt, Particularly relevant to my research. és ott le is írt 2 számot, 1908 és 18 éves volt. Jó, a saktábla, az itt van. The Queen has little protection. The Queen has little protection. Kevés védelme van a királynőnek. Még egyszer, bocsánat, még egyszer. I finally understood that we were Istenek only pieces saktáblája. on the Jó. chessboard of the gods. Let those of us who are still standing Álva maradtak, protect our védjék meg a white fehér queen from their királynőket. dark soldiers. I see our number dwindling, and my will Tehát strengthens akkor itt as my szerintem a apprehension 3. grows. The Queen has We little Mert shall hogy refuse to be the 3 playthings fehér of bábú destiny. maradt a királynőn kívül. Tehát akkor szerintem a második szám a 3. Az első az vörös cseppekről beszél. Itt hát valami drága kövek vagy vörös dolgot kell keresnünk itt. Itt ezt az egyet ezt nem vágom. Hogy őszinte legyek. De rájövök. Szóval most direkt nem nézek a csetre, srácok. Bocsi, hogyha írtok, nem látom, hogy írtok. De direkt nem akarok oda nézni, hogy őszintén legyek. Lehet, hogy már leírtátok. Lehet, hogy sem értem a megoldást, de nem akarok oda nézni. Próbálom megfejteni egyedül. Jaj, ne! No. Nem. Ott megint volt valami ördögözős. Azt nem akarom. Nem. No.
The Book of Zion is the foundational work behind Helena Blavatsky's theosophical movement. Its followers place truth on the same footing as a religion. Jó, ez csak okkultizmus, jó. Azt hittem ez a megoldás. Próbálok az elsőre rájönni. Another volume of the Reverend's wife's diary. Ezt a proféta megtagadta Isten fósizős és magát lét, másik megpántja. Lelkész feleségek naplója, 4. kötet. Jó, szerintem a kettes kombinációt biztos, hogy a... Hoppá! The chalice of knowledge. Hoppá! Aranyból készült, drága valódik. Aha. Jó, és itt szerintem a vörös köveket kell megszámolni valószínűleg. Van egy olyan sejtésem. Tehát akkor 1, 2... Na várja, kell valami támpont. Szóval 1, 2, 3, 4, 5. Jó, tehát akkor lehet az első szám az 5, a második a 2, a harmadik meg valami a könyvben. Nem tudom. Drake talked about a particular volume. 5, nem 2, bocsánat. 5, 3. Lehet, hogy írjuk be. 5, 3, és akkor az utolsó pedig... Köszönöm szépen, Tiborg, a raidet, hello. So these are the volumes that Drake was talking about in his message. Szendes fogadtatós termék először 1908-ban megjelent, remélem 18 éves volt. Tehát vagy 9, vagy nem tudom. Vagy 8. Sikerült! Na most nézem a chatet. Necromonicon, igen. Az egy könyvesbolt, elég nyomozós rész, szóval kívánságot teljesít, köszönöm szépen. Amilyen személy szerint egyetértek veled, és jobban preferáltam volna kétek volna hosszabb blokkolós részt, igen. Kíváncsi leszek, mert én erre nem tudtam magamra elni, mármint erre a puzzle-re. Ez az. Ennyi. Saktábla a szobában, jó, Sámson segített, jó, hogy nem olvastam chatet, nagyon jó. Szervusz Tiborg, éppen megfejtettem egy misztikus rejtélyt. Ez a Necronomicon? Hoppá. Oh my god. Mi a fasz? Mi? Most megint a kórházba kerültünk? Mi van? Jó. Oké. Csak azért értem, hogy nehogy feleslegesen marad. Ja, jó, oké. Figyelj, megtaláltam, nem gáz. Na jó, most mi a lőcsös fasz? Egyre kaotikusabb a történet. Nem mondod, azt se értem már, hogy mi a fasz van. Ki vagyok én? Hol vagyok? Miért vagyok egyáltalán? Tehát kivetültem most valahova. Dr. Colden, this man's condition is deteriorating. What says Dr. Fuller? It's his Colden. patient after all. He's busy with Captain Fitzroy. He specifically asked us not to bother him when that's the case. Oh, of course. I'll see what I can do. Mr. Blake, can you hear me? I'm Dr. Colden. We'll take care of you. There's nothing we can do. I tried talking to him. He's catatonic.
Oké. Did you inject him with a tranquilizer? Most csaj vagyok. No, Doctor. Not me, not anyone. Our stock is empty yet again. Again? But there was enough for the whole island. More and more Mindenki jól van? people Mindenki are jól van. suffering from insomnia. Minden szuper? We can't refuse to help. Of course. Any idea what this man might be undergoing? What can you tell me about him? He was highly agitated an hour ago. We were about to tie him down. Jó, most nem igazán értem, hogy mi történik, de most sodorolok az áron. Up into a fetal position. I thought he was waking up, but no. Show me his file. That's not possible. Don't tell me Dr. Fuller has taken this file as well. We need it. That's why I called you. This man's ailment has been hidden from us. Come on now. What was he treated for? An intoxication, I was told. After inhaling chemicals. What are his symptoms? His temperature has been going down. His skin losing its color. His body rigid. I closed his eyes myself. They were glassing over. I didn't want them to dry out. And I couldn't bear to look at the expression on his face. You did well. Don't worry. Let's stay professional, if you will. Most én kurvára orvos vagyok, ahogy látom. I don't recognize him. Did he just arrive on the island? He said he worked on the docks, but not with Captain Fitzroy. Tehát ez a Fitzroy, aki hozott minket, és aki segített az elején. The woman at the head of their gang. They call her Cat. Cat? Okay. I see. Do you have other questions? That'll do for the time being. Any idea what this man might be undergoing? Hát, tudja, faszom. Examine. Very well. I'll examine him. Ez nem hasonlít kicsit a főszereplőre? 30-year-old subject. Severe hypothermia. Erythematous papules around the eyes and eardrums. Necrosed palpebral tissue. Lord, this smell. His skin shows abnormal loss of color. And seems dried out. He's totally dehydrated. His fingertips and toes seem to feature a slight ring under the skin. Tender at the touch. Slightly sticky. What? Severe malnutrition. Swollen abdomen with traces of petechia. Doesn't seem like an edema. Slight protuberances seem to indicate the presence of a foreign body. So, doctor, and Vagy ez lehet, hogy a csávót, akit megszálltak? Don't say that. You're our most worthy doctor after Dr. Fuller. Some of his symptoms are beyond my comprehension. What did you find? Hát de... Nem tudom, valami alásában. Did you examine his abdomen? It would seem there's something inside. He hasn't eaten in days. Are you certain it's not an edema? No. Can't you recognize an edema? Pushing with your finger won't leave a trace. And look at these bumps. It's not like he could be pregnant. Whatever it is, this man has something inside him that shouldn't be there. We should operate on him at once. Dr. Fuller said not to worry, that the edema would go away by itself. You know, I'm not sure Dr. Fuller is telling the truth. In spite of the muscle contractions, his arms seem limp. Yes. They can't have decalcified. Ez most vagy az a csávó, akit megszálltak, vagy a főszereplő? If there is a bone in this arm, it's softer than that of a newborn baby. What about his cranium? It's soft at the touch. It does seem like the skull of a baby. Look at these sticky rings growing at his fingertips. What can be happening? I'm sure you'll find Polippá an változik. explanation. You have to.
I see signs of hypodermoclysis, but he's still dehydrated. When was his last IV? He's constantly under perfusion. I've even gone beyond the recommended dose to no avail. And you won't believe me, but when we bathed him earlier... He seemed to feel better? Yes. Like he needs an aquarium, not a perfusion. Mondom, bazd meg. But that doesn't explain his condition. Mondom. Bazd meg, átalakul. But these symptoms are not those usually associated with the human species. Ő lesz a Cthulhu. Don't tell me you believe in extraterrestrials. No. This poor man is from our world, all right. But his body is undergoing unnatural mutations. Ez akivel találkoztunk a barlangban, szerintem. Is killing him. His body simply can't cope. Where could he have gotten such an infection? I pray that it's not here. Dr. Colden, may I know what you're doing to my patient? What I'm doing? How about what you've done to him? Let us calm down, my dear Marie. I don't appreciate your tone, nor your insinuations. I've done to him what I do to all my patients. Provide him with the best available care. Your imagination is without limit. It's your homemade drug again. Már megint a házi készítésüd? Már megint azt csinálod, mi? There, there. What have you seen to put you in such a state? Nem tudom, hogy most megvádoljuk őt. I've seen suction cups on his fingers. His falling body temperature. His dehydration. Had I only read the report, you know what I would have concluded, Doctor. Do I? Tell me anyway. I'm curious. He's no longer human. These are the attributes of an animal. Fascinating. An animal, you say? Could you be more precise? Cephalopod, perhaps? This amuses you. Your reaction does. I know your thirst for knowledge, Doctor. It's your innocent worries for this man that have you overreacting. For this man, and the others whose medical files you've been hiding. I have to protect my discovery. These people owe me their life, but the world isn't ready yet. It will be, in time. I will not let you do Kicsit. this. You disappoint Hát, me, Marie. vannak problémák ennél a dokinál. In the meantime, take care of your own patients and try not to forget who you're dealing with. Nem tudom már, hogy mire fog ez kifutni. Was that a threat? What did he mean? It was a warning. Dr. Fuller is this institution's founder and one of our profession's most influential voices. My word is of no weight against his. If I continue to protest, I will only ruin my reputation and career. It's scandalous. Can't we do anything? Is there no evidence of his crimes? Rejtett akták. Oh, that evidence exists. I'm sure of it. I need to find the missing medical. Most azt nem tudom, hogy ez most a múlt, ez most a jelen, What if you get caught? vagy a jövő. I'd rather not think about that. I'm counting on your discretion. Szerintem a múlt Of lesz. course, Doctor. You can count on me. I'll keep Mum. Szerintem ez a múlt. Nézze meg a naplót. Igen. Ez már 8. fejezet. Király. Aha. Jó. Akkor itt is tovább kell nyomoznom gyakorlatilag. De hogy nem hasonlít egy kicsit a főszereplőnkre? Nem. Szerintem ő a izé lesz. Ő a bácsi lesz a barlangból, csak most hirtelen ült eszembe a neve. Van egy ilyen sejtésem. Van lámpásunk? Nincs lámpásunk. Aha, szerintem ez a múlt. Ez nagyon úgy néz ki, hogy ez a múlt.
This place draws you in and never lets you go. 1924. Oké. Jó, hát milyen irányba induljunk el? Pharmacy. No, you're pulling my leg. Igen, ez határozottan ez a I saw múlt. the schedule. She's alone in the bathroom again. And she still says nothing to that old witch, Donovan? Oh, listen to the way you talk, you naughty girl. You naughty girl. And the answer is no. You can imagine that she doesn't dare say a thing. Naughty girl. Jó, hát... Doctor, please. My chest. His perfusion of a semi-physiological solution doesn't seem to work. He's undergoing a ventricular fibrillation. Vertikális fibrilláció megy végül. Mi a fasz jelent az? Na, most mi van? Ja, jó. Nurse? Deborah, come and help me, please. His potassium level is too high. Replace it with 2% glucose solution. Érdekes rész amúgy az. Sodium bicarbonate. Hirtelenváltás. Thank you. He's in your hands. Érdekes váltás ez az előző nyomozós részhez képest. Fura. Hay fever. What's he doing here? Színanátha. Szerintem ez a csávú fogta magát amúgy, és ilyen nem tudom, így beküldözgetett ide a kórterembe arcokat, akik ilyen nagyon ilyen egyszerű betegségekben szenvedtek. Aztán így... Aztán így elkezdett rajtuk kísérletezni. The whaling station. What's wrong with me? What are you talking about? Doctor, is that you? Yes, it's Dr. Colden. Tell me what happened. It's the old whaling station. See? What did you see there? Nothing at all. The floor was all rotten and I fell straight through. And that's how you broke your back? Perhaps. No idea. Passed out. I'll just sleep a bit more. Okay. She recently came back from the surgical block. She's stable. Given her file, a nephrectomy would have been inevitable. But Fuller was able to save her kidney. Szerintem ez a bácsi, megint itt az altató, szerintem ez a bácsi, ez így kísérletezget itt össze-vissza. Van egy ilyen sandogyanóm. Hopp, egy kulcs. Kozánház. Jó, szuper is. De nem akarod? Nem akarja felvenni? Hát jó. Azt hittem, hogy szükségünk van rá, de akkor menjünk tovább. Intoxication from breathing organic vapors. Szerves gőzöktől. Aha. Another insomniac. Álmatlanságban I should find the szenvedő. cause for such a widespread trouble. Ezért van annyi altató? Tényleg ezt meg is jegyezte a főhősünk, hogy amúgy mi ez a rettetesen sok altató egész Darkwaterben. Álmatlanság. Akkor valószínűleg mindenki így lát valamit. Why did nobody tell me about her admission? Irene Sanders. Azt javasolja, hogy vigyék föl pszichétre. Ez az Irene. Ez a nőci. Mrs. Sanders? Akivel beszéltünk. What the fuck? Hát most már abban sem vagyok 100%-ig biztos, hogy ez a múlt. Érdekes. Később? Hát jó, kösz. Később kell felvenni a kulcsot. Ez is ismerős, ez a bácsi. Szia! Ez meg de nagyon nagy ez a hely. Az a rendőr? Szevasz! Hello! Ethan? Mizu? Marie, What are you doing here? I'm waiting for my medication, of course. Why?
Rosszulzik. Felírok neked valamit. You know you can't trust Fuller. I know, but he isn't the only doctor here. Yes, but since he treated your injuries, he is your referring doctor now. You're right. I shouldn't take the risk. Nothing would be prescribed to you that hasn't been approved by him. But I really need the treatment. What are you suffering from? Álmatlanság. I have nightmares. They keep me awake. Megszállta szerintem az egész szigetet itt a Cthulhu. It seems stupid, I know, but they're terrible. Actually, you're not the only one. No. No one has ever seen the things I see. It's like I'm turning mad. So many people have this affliction. It's like an epidemic. Do you think it might be related to Fuller's work? I don't know yet, but I will figure all this out. Everyone in Darkwater is suffering from nightmares. Really? We don't have any medication left. Oh. There's no excuse then. I should let you work. Take care, Ethan. You too, Marie. I don't get why they have us waiting so long. Egy kórházban ülsz. Mi az anyámra vársz? Where did my fiancée go? I hope those nutcases will stop burdening her with work. Bazdmeg nagyon nagy az a hely. Dr. Colden. Do you want something? Igen. I think that you're needed in Block B, Doctor. B block. Hol a B block? Hawken swing. Ez a B block, jó, oké. Gentlemen, may I help you? We're waiting on news regarding our mother, Maureen Harding. She came in with a kidney problem, but we haven't heard anything since. Ez se probléma megint. I've tended to her, and I have good news. Her blood analysis is... Örüljön a pöcs, hogy nem magyar kórházban. Are you talking about the same person? This is miraculous. She's still recovering, but you may speak to her upon her... Ő az, aki ilyen brutális vezőbetegségből felgyógyult az a nőci. We'll wait for her to wake up. We've been here since this morning, so it won't make a difference. Érdekes. Ez a... Kecse? Ó, itt van. Na mi van a babujásban? Patients and hospital personnel eat the same food. Nem, ott kell keresni, kisanyám. Nem ott van a gond. Valami más van itt. Ja? Annyira imádom ilyen játékokban amúgy az ajtók, azok mind a két irányban nyithatóak. Azok nagyon királyak. Hello! Watch out for the water, doctor. Én vigyázzak, bassz meg. Ezt becsukom, nézem, mi van itt? Hoppá! Orvostudomány és titkos tudományok, jössz. Azt hittem, hogy ez majd emelni fogja a gyógyszerészeti skilljeimet, de akkor nem. Én körbenézek itt mindent. Pharmacy. Hello, Ballo. We're running out of this medicine. I know, Doctor. We sent the purchase order, though, but Mrs. Donovan refused it. Once again. Can't you do anything? Donovan takes her instructions directly from Dr. Fuller. I'm afraid I can do nothing about it for the moment. Okay. The doses prescribed by Fuller are far too high. Túl magasak a dózisok. Érdekes. We've been waiting to be restocked for weeks. Nincsen gyógyszer. De mégis gyógyulnak a betegek. Áltudományos munkája. A morfológiát hozza összefüggésre bűnözői hajlamokkal. Érdekes. Na ez, hogyha emelné a orvostudományi szintemet, na az úgy, az érdekes lenne. Jó, szerintem ez az iroda, ahova mennünk kell. Boiler room. I don't have any business in the boiler room. Majd lesz. Oké. Thomas Fuller. Aha, ide kell jönni. Hello. The operating room is never accessible after an operation. Jó, már tudom, hogy hova kell jönni legalább. Csak még körbenézzünk egyet.
This man, Edward Pierce, his file is incomplete. What did Fuller do to him? Várjál, Edward Pierce nem az a főszereplőnk neve? Rosszul tudom? De, akkor ez... Ha. What the fuck? Dr. Colden, we need you at once in Dormitory B. What is the problem? Mr. Evans seems to be having trouble with his IV. I've done an exam. Deborah is looking after him. And we had a patient come up from the psychiatric wing. Were you able to see him? Oh. What state is he in now? You should go see for yourself, Doctor. Okay. Már mindjárt. In theory, this is where we hang the key to the boiler room. Dr. Fuller always keeps his key with him. Jó, és akkor az most miért jó nekem? Az előbb be akartam menni, aztán nem engedte. Fura. Itt is egy szekrény. Jó, legalább nem kell ebbe belebújni. Annak legalább örülök. Oké. Az exit. És akkor itt jöttünk. Ez a storage room. Sorry, but nobody can take anything until I finish the inventory. Bocsi. Én kérek elnézést. Oké. Műtőben nem tudtam menni. Jó. És akkor most az áház kulcsát olyan fel tudom. Itt az adminisztráció. Ez még lehet, hogy érdekes lehet. Na, ez most egy ilyen belassult rész. Itt nincsen túl sok izgalom, de tetszik. Hogy nyomozgatni kell egy teljesen más emberrel. Ez mi a fasz? Orvosolni a kézikönyvvel. De nem nő az orvosi skill, nem? Az már legmagasabban van? Vagy mi a pöcs? Meg sem tudom nézni. Jó, mondjuk most más emberrel vagyok, tehát hogy logikus lenne, hogy amúgy teljesen más pontokat kapnék, de nem kapok semmilyen pontot. Nem mindegy, ez érdekes. Nagyon nagy ez a hely, baszott nagy. Itt is szellőző. Adminisztráció, Patrol Man. I didn't make this up. And I'm the one who pays. What a pest. Elizabeth? You all right? Why is this room in Miért van kikelve szarról a fal? Because as always, I'm cleaning it by myself. And the water was once again shut off this morning. I had to bother Mrs. Donovan again, giving her a new excuse to belittle me. Come now. Don't let that witch sap your morale. We're lacking in qualified personnel and she knows it. Her petty punishments won't last forever. I'm trying, Doctor. I'm trying. It's just that sometimes I imagine she shuts down the water herself, just for the pleasure of harassing me. Her time is much too precious for these kind of petty games. Anyway, I've learned my lesson. I'll hold my tongue next time. Courage, Elizabeth. Thank you, Doctor. No, szóval miért van? Ja, az nem szar, jó. Hello. Jó. Hát ezek a kárak nem túl bizonyomgeresztőek amúgy. Nekem annyira nem tetszenek. És itt pedig High Security Unit. The answers must be hidden in Fuller's office. Jó, tudom, csak körbe akarok nézni, hogy gyebeken. Oké. Adminisztráció az, ahol kiküldtek, nem? Nem. Akkor még esetleg ott benézek egyet. Bekukucskám.
semmi között hozzá is kap be a faszomat? Mrs. Donovan. Nobody goes into Dr. Fuller's office. But rest assured, I'll tell him you came by. That won't be necessary. Thank you. I will tell him, nonetheless. Szóval ez az a picsa. Őt kell megbaszni. Oké. Jó, tehát akkor most kell a kazánház kulcsok, gondolom. És akkor itt se nyitható ez. Igen. Oké. Tehát el kell terelni a figyelmét, zárjátok el a vizet. Jó, tehát akkor ezért kell a boiler room. Ami... Visszamegyünk ide. Igen. Megvan. The key to the boiler room. All I have to do is shut off the water and hope Donovan takes és akkor eltereljük a figyelmét. Boiler room, boiler room, hol van a boiler room? Boiler room. Hol a faszom van a boiler room? Nem, itt van. Klik. Bazeg! Az igen! Hogy az anyádban nézel ki? Ez! Magyar egészségügy, 2023. Vagy 24. Tökéletes. Imádom. Ez ilyen... Így a padlóról lennék legszívesebben. Így ott annál a foltnál ott így megenném a kajámat. Oké. I can't shut this with my bare hands. I need a tool. Az eszköz. Hát itt van csomó eszköz. Melyiket kéred, kisanyám? Hol van? Itt tettem fel semmit sem. Na várjál, kell egy eszköz. Eszköz. She's a witch, an old hag. I didn't make this up. And I'm the one who pays. What a pest. It's so unfair. Itt mi van? Ja, ez a rész, aha. Eszköz. Milyen eszköz? Na, olyan meggyógyítottad már? Mondjuk egy piszkavas? Nem. Dr. Colden? I'll just sleep a bit more. Oké. Találj egy eszközt. Kösz. Te mi az eszköz? Legalább lennél egy kicsit konkrétabb. Hát én most egy csavarkulcsra vagy valamire gondolnék, de... Mondjuk egy piszkavas is jó lenne. Közé akasztom, aztán tekerem. Még onnan is magát. Azt a kandellábert. Egy fogom, aztán css. There's no way I'm leaving until I find what Fuller is hiding. Mi a szar? Ó, de ijesztő vagy te. Azt a rottert. Mondjuk így a pisztolyodat nem akarod adni? Is everything all right, Ethan? Yeah, I know I should go. I will work until late. Oh. Szétlövöm a kazányházat. Eszköz. Milyen tököm eszközt lehetne? Bocsi, viszked a szemem. Hát őszintén lövésem sincs, hogy mit kéne most keresnem, hogy teljesen őszintén legyek. A rohadt életbe. Ez igen. Mi ez itt, kérem szépen? Az, izével, tésztaszűrővel. Én legszesőt csak fognám, azt szétvernél valamivel. Oh. Itt még nem voltunk a budiban. Na jó van. Ki gondolta volna, hogy a budiban lesz egy csőkulcs? Mert én ugyan nem.
Hol is van a... Eltévedek, bassza meg. Na, fogjuk rá. Azaz. Csak erősen. Hát én is raktárba mentem volna be. Nos? Szabad a terep? Az mi a szar? It's temperamental, if I understand correctly. Mi? Dr. Colden, might there be a problem with the water? I was about to mention it. It seems it's been cut. Ja, jó, az csak egy nyom volt, hogy hol tudom menzelni a vizet, oké. Take this, Marie. I feel I'm gonna burst. It's not your fault if we have defective plumbing. And yet, I'm the one who gets punished because I'm gonna have to square off with that annoying old witch. Courage, Elizabeth. Here we go. And hold your tongue this time. Na. És akkor most mész a nénihez, gondolom. Milyen jó, hogy a szomszédban van. Ott van, hol van? Már nincs is itt? Elment? Most már szabad a pálya, nem? Most már bemehetek? Én most már bejöttem. The missing files must be hidden here. Oké. The Stendhal syndrome. Pszichológiai tudomány. This is where Fuller found his diagnosis for Francis Sanders. Aha. Zárva. Aha. Valószínűleg itt lesz valami. Vagy nem. Én ezt becsukom. I should go another way. Oké. Keressétek meg Fuller irodáját. De hát itt vagyunk. Nem ez az? Hajó. Hoppá, hajó. Something is wrong with these masts. It's some sort of puzzle. De hát ebben nincsen semmi rejtély. Á! Értem, mi a rejtély. I've unlocked Mondjuk így. patient files. I was... Ok. Sarah Hawkins interjúja. Rejtély fejezte gondolni, hogy számos pszichológiai ülés egyikéről Sarah Hawkins alávetette. Right. Aha. Oké, akkor ezt most a fonogramból kell nyomni, gondolom. Ezzel még egyet körbenézek. Hát látok még egy valamit. Na, itt nincsen semmi. Ez továbbra is zárva, gondolom, igen. Nézd át, az irodát akar lenni. Ja, jó, oké. Sejtettem, hogy valami ilyesmi. Imádom a fordítást. Na jó van, nézzük. Conclusions. Session number 17. Patient? Sarah Hawkins. The patient appears to have finally accepted the illusory nature of what she calls the mythos. Mythos. It goes without saying that these peculiar delusions are the price that comes with her exceptional gifts. Itt van egy elrejtett nyom amúgy. Akta. Why does Dr. Fuller write psychological reports about Sarah Hawkins? Ez egy remek kérdés. Presumed that her blood was the key. But I found nothing to explain Mrs. Hawkins' abilities. Anyádat. A mengele kurva anyád. Na megint az altató? The poor souls downstairs are not Fuller's only subjects. Okay. Then James came, irate that Charles was keeping secrets from him. I presume that he will try to break into the basement. Basement? Mi a faszom van a pincébe? Ott, ahol voltunk? Lehet, hogy az volt a pince? Jó, itt nincsen semmi. Most csak keresem a elrejtett... Az, lehet.
This finger belonged to a woman. Why keep it here? Mi a picsa? Egy kibaszott új. Ez meg egy cipő. Még egy. Ez is altató? Why is Ethan on medication? Remek kérdés. Hawkins, Fitzroy and Fuller. What is the connection between these three? Mondtam, hogy valami van az izével, matrózzal. I had the presence of mind to set the morgue in the basement. Aha. Tehát valami az alaksorban. Szerintem ott voltunk amúgy a főszereplőnkkel. I will dispose of her belongings. In the meantime, they must remain hidden in plain sight. És akkor itt a cipő. Of course. Sarah Hawkins is the connection. Ez volt a cipő, ami megégett? Aha. Nem értem. Jó, még nincs összeállva teljesen a kép. De érdekes. Érdekes. Jó, és akkor most kinyitom az ajtót, és ott lesz az a néni, igaz? Nem. Azt hittem. Jó, basement. Az hol lehet? Az az exit. Megint söpröget. Itt elállta az utamat amúgy a gondok. Nem itt lehet a basement? Itt valahol elállta az utamat. Vagy lehet, hogy ott állt el? Adminisztráció... Nem? Pharmacy? Ez egy cucc? Ez a műtő? Nem. Ja, menj a pszichiátriai szerbe. Bocsánat, aztán basementbe kell menni. Jó, pszichiátria. Ez nem hiszem, hogy ez az. Valószínűleg nem. De itt megyünk egy kört. Csokolom. Block A. Bathroom. High security. Ja, erre akkor, jó. Oké. Tehát akkor ez a basement. Tehát, hogy pszichiátria, basement. Oké. Világos. Aha, ez volt. Igen. Itt ájult el ennek az alján az Edward. Tehát itt ment volna föl. Tehát akkor gyakorlatilag a kórházban voltunk tényleg, csak alul meg az elmegyógyó van. Ja. Zárva. Itt jöttünk ki. Itt volt a bácsi. Csak nem tudunk bemenni. És ezt az ajtót, ezt nem próbáltam. Az a másik nyitva volt. Oh, hello! Szia! Now that's the Marie that I know. I knew I could count on your scientific curiosity. It's time to show you what you were so eager to discover. Anyádat! Hát rohagy meg! Neked is kap be a faszod volt a jed az óvodába? If you're gonna shoot me, at least have the decency to look me in the eyes. Te ki vagy? Around. Slowly. Algernon Drake. Ő a könyvtáros? Aha, ő a könyvtáros, igen. Talk, filthy thief! I swear I'll shoot! Hűha. Chance Hawkins volt az. Nem tettem se. Próbáljuk meg ezt. Na. Próbáljuk meg ezt. Ahó. Take a minute to look around. Everything points to Charles Hawkins. Ő olvasott a kocsmában, aha. He's dead. No. He was here for a very specific item. Igen, emlékszem az arcára. No. The book.
Why was it in the safe? Have you read it? Answer the question. How foolish of you. Now you won't be able to escape his will. What did it show you? Hát végül is megbízok benne, mert... megbízok benne. Ő benne megbízok. She went into Fuller's office. She was looking for Sarah Hawkins' corpse. Sarah Hawkins, you say? Let's go back to the start, shall we? Whose life did the Necronomicon choose to show you? Necronomicon! Mondtam, hogy az. She's in danger. I have to go. Cthulhu szakértő vagyok. No one knows the occult better than me. You might need my help. Csapasd neki. Adom a segítséget. All right. I might need you after all. Perfect. Let's meet later at the Hawkins mansion. Now go. Rescue the doctor. Figyelj, eléggé jó szándékolnak tűnik alapvetően. Meg hát elrejtette a könyvet is. Fölfestette azt a cuccos-muccost, úgyhogy bízok benne. Most visszamegyünk a kórházba? De jó. Akkor az a jelen volt, amit láttunk. Nem a múlt. Akkor a jelent láttuk. 9. fejezet. Már megint. Oké. Igen, konkrétan jelenben láttuk, amit csinál, mintha belebújtunk volna, és néztük őt. Igen, ez lett volna a másik sejtésem. A jövőben azt kizártam, a múlt és a jelen között vaciláltam, hogy melyik lehet. Csak amikor már megláttam az aktánkat, akkor voltam biztos, hogy az biztos, hogy nem a múlt, az 100%, hogy nem a múlt, úgyhogy kizárásos alapon nyilván a jelen volt a legészszerűbb magyarázat erre. Már megint lopagodós jelenet lesz? Nem akarom. I pray that Colden is really here and alive. Mennyi van még a játékban? És gyorsan utána nézek. Körülbelül mennyi lehet. Köbö. Kíváncsiságból. Mert ha kevés, akkor majd akkor játszok tovább, de hogyha sok, akkor innen folyt köv. Hát, ahogy látom, akkor itt még van egy jó egy hosszú jelenet. Jó, úgy látom az utolsó harmada van még hátra. Jó, és kacok, szerintem innen fogjuk folytatni, mindenképpen. Jó volt. A bujkálós rész az kellően izgalmas volt amúgy, kivéve az utolsó részen, ahol ott elkezdtem ott kinyitogatni a csapokat, és eltereltem a figyelmüket. Ott az nem tetszett. Az egy hülyesség volt. Nem engedett be ott a részbe, ahol be tudtam volna mászni. Azt nem értettem, hogy mi a fasz volt. Az egy hülyeség volt, illetve a szörnyes rész az meg olyan inkább idegörlő volt, mint ijesztő. Vagyis, hogy az elején ijesztő volt, aztán így már idegörlő lett belőle. Nem tudom miért. Valahogy olyan hatást váltott ki belőlem, hogy így... Ez most nem hiányzott. Valahogy úgy éreztem, hogy kizökkentett egy picit az egészből. Nem tudom megmondani, hogy pontosan miért. Valahogy úgy éreztem, ez nekem annyira úgy nem illett bele oda abba a részbe. De lehet, hogy én vagyok így vele, lehet, hogy más meg azt mondta, hogy az volt a legizgalmasabb része az egésznek. Én valahogy ott azt nem értettem. Meg nem éreztem így izgalmasnak. Igen, még az utolsó harmada van a játékból, amúgy. Úgyhogy innen fogjuk majd folytatni szerintem jövő héten. És
szerintem ezután a játék után már más lesz, nem feltétlenül fogunk majd még egy játékot végignézni, hanem ez majd így felkerül a VOD csatornára egyben, ez a rész is, és akkor, hogyha kijön majd az utolsó része, utolsó harmada, akkor majd egyben kikerül a VOD csatornára is. Ja. És akkor majd az azt követő pénteken majd kérdezünk valami mást, ami nem feltétlenül játék. Lehet, hogy majd az indexképeket folytatjuk tovább, mert azokat ti is élvezitek, én is élvezem, meg alkothatunk is, meg közben beszélgethetünk is, azok fánok. Nem tudom, nyilván így kevesebb a kontakt így veletek, miközben játszom. Próbáltam az csatet figyelni, de például Player One-nak most látom az üzenetét, hogy ő most így elment. és sajnos őt nem láttam, mert teljesen így be voltam feszülve, meg nagyon koncentráltam a játékra, úgyhogy ilyen alkalmakkor azért kicsit azért sajnálom, hogy nem tudok így veletek kommunikálni. Úgyhogy ja. Na, eskacok, én köszönöm szépen a figyelmet, és nézem, hogy esetleg hát ha valaki alkalmas-e arra, hogy raideljük. Erős Bence, minden nap streamen Erős Bence, ezt a kutyaváját neki, de jó neki. De jó dolga van, minden nap streameljen valaki. Mindegy, jó van, oké. Jó, szerintem akkor innen folyt köv, most nem raidelünk. Most ilyen raidmentes estével fogjuk zárni a napot. És kacok, én nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmeteket. Jövő héten Tali, illetve nagyon-nagyon fontos, hogy hétfőn forgatási szünet, egy új témával, egy új témaboncolgatással, és remélem, hogy itt lesztek, mert ha csak lurköltök, vagy mondjuk be is csatlakoztok a beszélgetésbe, az is nagyon jó. Én örülök neki, hogyha minden többen vagytok, és úgy látom, hogy a forgatási szünet már egyre inkább organikusan egyre több és több emberhez eljut. Szépen lassan azért lépdenünk fölfele, nem esünk túlzásokba, de azért úgy emelkedik a megtekintés száma, aminek tökre örülök. Úgyhogy hétfőn Tali, és jövő héten pedig pénteken mindenképpen folytatjuk a Call of Cthulhu. Ja. Anybody's? Most nem hiszem, hogy ránk szorul. Az 52 nézőben nem hiszem, hogy ránk szorul 13 pluszra. Úgyhogy kacok, én köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok velem. Majd jövő héten majd raidelünk. Majd jövő héten jó lesz. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Legyen csodálatos hétvégétek, pihenjetek sokat, legyetek jók, élvezzetek ki a hétvégét. Próbálok még valamit gondolkodni, valami pozitívat, de lehet, hogy már kifogytam belőlük. Hétfőn találkozunk. Sziasztok! Jó éjszakát!